megnézem, hogy működik-e normálisan. Láttél. Ha van. Halló? Láttél. Jó, oké. Mondom, megy. Itt vagyok. Juhu! Hát, na beszélj csak egy izével. Hát ezzel a halállal itt. Fate spins along as it should. Kérdezd meg, hogy Dost thou require a new ally? Or mayhaps a resurrection instead? The girl could not bear thou, a breaker of promises. I told her the fate of her parents when the wind carried it to me. She has left this place to hew a new path. She left behind a letter, as thou doth know. Hast thou other business? Jó, azt mondod, hogy elmondta a szülőnek a sorsát, szerintem meghalt. Valószínű, de szerintem mi is erre jutottunk volna. Igen. És szerintem akkor is lelépett volna, én úgy gondolom. Igen. És azt mondta, hogy új utat keres magának. Jó. Érthető. Hol vagyok? I'm sure you're perfectly delightful. Miért nem létezem? Oké. No one stopped me yet. Halló? Én miért nem vagyok itt? Jó. Igen. Én vagyok láthatatlan. Várjál, mindig gyorsan. Mert hogy nem úgy vagyok láthatatlan, ahogy én akarom, hanem úgy alapból láthatatlan vagyok. Van valami glitch, gyorsan visszatöltünk. Oké, na most már létezem. Te? Jó. Kijöttem a táborból. Tehát akkor el kéne kerülni ott azokat. Na most van mentés. Jó napot! The missus and I have been dreaming about the city. No more sleeping rough. Didn't expect to find it locked down tighter than a watcher's fist. Na mi történt? Miért update-álta, hogy megfejtettük a miszteri? Ja, ide kell bemenni. Ez az a hely. Ki? A falreagó, azt hittem folyégón, mi a fal. Jó napot! A szokásos D&D-zni, nem? Valaki épp egy figura sarok. Give that ill-mated temple a wide berth. Rude buggers. Certainly not bringing my trade there again. Kérdezd meg tőle, hogy what's your trade? Let me show you. Ja, van halazsé. Az mi az a szem? Kettővel adta. Szem az valami ingény mellette. Oké. Másik felé. Úgy. Ja, semmi.
He was blinded, silenced, paralyzed, and poisoned creatures. Nincs annyi pénzed? Nincs annyi dolgod. Szerintem még megoldjuk egyelőre. Gyűjtöget inkább pénzt. Minden pénzed elment a szoborra. Oké. Ezek a open handesek? Velük kéne beszélni szerintem? Bloody ages we spent hiking from Moran, and they weren't us in the city proper. Bollocks. We're adventurous, damn it. Miért nem engednek be? The bridge guard chatted some shite about a coronation. Couldn't really make head nor tail of it. Come to Baldur's Gate, he said. Adventurers get welcomed as heroes, he said. Poxy Drim and his bleeding notions. Oké. Eddig egyelőre semmi. Bocsánat, hogy forgok. Menjünk ide be. Ez a nő, ez ki? Szakács. Ott a piros ruhár! Wow, you look famished. I've got some victuals that'll warm you right up. Követem, jó? De semmi baj, szerintem el lesz ez ő. Mit mond? Figyelj, mentek egyet. Nézd már fel előtte. Menj fel, én azért maradok itt, hogy ne menjen sem el. De most nem látsz semmit, ugye? Most látsz? Oké. Van fent valaki? It is our chance to start over, and I will gladly do so. Ez delay. Igen. Mindegyik loptól van. Várj, megnézem, hogy ki ez. Várj. Dashkin, Moliver, Dashkent. Látszott, hogy Dashkent? Oh, I'm sure he has plans. I won't dare guess at them. Azonnal. Green. Ez a női része, nem? Nincs férfi? Kik azok? Jó, ami Kval, valami. Nem, a Thunderbella. Hol a filmben? Taskent. Várjál, mentek egyet. Csak nyom egy X-re. Best keep your hands to yourself. You're being watched. Ez meg itt Taskent. De várjál, mert azok meg figyelnek téged. Vagy láthatatlanul. Én tudok láthatatlanul lenni. Nem megyek. Oké. Viszem magam a házszint, hagyd itt izé. Az embereket. Jó. Nem tudom, hogy Gélben. Jó, itt vagyok. Menj csak fel. Igen. Van egy ilyen előttem nincs idő. Nem. Még 2 perc. Nem kérek, köszönöm most. Nagyon vagyok, szívesen. Csinálok én ezt cuccom. De itt van, elixír.
Oké. Nem vagy? Figyeled ezért? Nem, elmented meg. De bejössz. Nem fog menni semmiára. Nem, lépő. Tényleg az. Úgy. Igen. Hol kell beírni? Ezt beszélni kéne velük először? Nem tudom. Persze beszélek velük. Beszélj. One more mark, then we can go. Start listening. What are you talking about, Mark? That doesn't sound very good. Megpróbálok belistenelni. Mondjuk 18-at hozzáad, szóval hát 2-es dobok már jön. Rajtam van a Pacific Out rész. Hallgatom, mi a faszról beszélnek. The master said we have enough. The black mass is ready to begin. It's not for the master. It's for me. I want a beating heart there, ready for me when the mass is complete. And we're finally granted our freedom. After 200 years of rats, I think we deserve a real drink. There is no time. Ezek vámpírok, We're nem? expected back at the palace. Relax. The Black Mass won't start until Master drags Astarion from whatever hole he's hiding in. We have time to find one more person. Jó. You know, Astro... Ja, kiszedem azért. Aztán utána folytatjuk. Ez most vámpíros szál, amit mondtam. Olyan. Viszont kell nekünk a vizé. Ott a kenyeret arra is rakod? Aha. Közel raktam egymáshoz. És az baj? A sajt lefolyt és összeragadt. Nagyon nem folytnak. Hát ilyen szokott lenni. Kövinek mit raktunk ma? Még sajtosat vagy? Mennyi? Lefagyik én. De aztán, hogy majd szétválasztjuk, nem? Legyen csak akkor. Nem. Jó. Melyik érdekelni jobban? Nagyon jó volt kerülve. Olyasmi. Örülök. Elkönyvődök. Hát nagyon jó. Nem idejét tudatosan. Hol behálltok? Ha? De van benne. Fejfal. Nagyon jó amúgy. Az a durva, hogy... Nem tudom. Meg most csak másodjára értem. Nem az... Nagyon jó. Én nagyon örülök, hogy kerülték. Neked is indít, nem? Persze. Szerintem tök jól sikerült, meg ilyen amúgy kurva drága szokott lenni pékségekben. Nem tudom, pár dekáért el kell kérni 1000 forintot. Ilyennel. Sajtos süti, meg ilyen. Maradék időt. Micsodák? Ezt a kerekek. Ja, jó, persze, ragd azt csak oda. Meg majd, hogyha jön, azt megnézem az időt, hogy meddig. Ja.
Ja, most kicsit távolabb raktad? Ennyi volt Lazán maga? Itt vagyok. Nagyon jó. De ja, hogy kicsit távolabb. Meg mondod meg, ez nem kell olyan sok baj, mennyi süti? Mennyi sajtos süti, ezt nem olvastak sok. Igen, 18 van. Jaj, nem is ezt tettem azért, hogy meg akarom nézni a telomot így. Semmi van. Nem tudtam, hogy... 28, 38, 43, azt hiszem. Ja. 43, legyen 44. Jó, itt vagyok. Na! Asarton. Astarion from whatever port is hiding in. Értem, you found one person. Ja, akkor őt keresik. Ja, de nem kéne bekapni. Nem. Úgyhogy... Itt... Hide game if you are looking for volunteers. Aha, anyone dumb enough to get lured away by you two. This is what they get. Nem volunteer, hát hogy a én szívemet akarják, vagy mi? Nem tudom. Mi az a black mass? Megkezdemtük azt. Hello, beautiful. I didn't see you there. We were just discussing a celebration being held in the palace of Cazador Zar. You should come. It'll be the talk of Baldur's Gate. She will say, I don't know, I normally accept invitation from strangers. Mondom ezt először, hogy ne. Sure, see that. De kíváncsiak meg vannak győzni. Oh, thank goodness we're such good friends then. This is not the time, Petras. Yes, dear sister, I know we have places to be. We'll leave once our good friends here have departed. I look forward to seeing you at the palace, though. It'll be a once-in-a-lifetime experience. I promise. Okay. The master plans to expand his territory. Take Candlekeep, maybe even R. Oh, I'm sure he has plans, but I wouldn't dare guess at them. Maybe not. Jó. De úgy látszik, hogy csak két helyen, ennek a szobának a sarkában, vagy ide két oldal. Be van zárva. Nem akarom. Az érdekel, hogy... Igen, várom. De engem érdekelni, így nincs ez a szar. Azt mondta, hogy ajtó. Jó, igazad van. Viszont... Jó, megfogom ki. Not long before we leave scouring places like this behind. Don't give me trouble now. Még jó, hogy mi. Még? Igen, igen. And I will gladly do so. Itt vagy. Látod innen. Oké, ki van nyitva? Mi volt? Nem tudom. Itt hallott csodok. Do you think the master plans to expand his territory? Take Candlekeep, maybe even R. Don't want to draw any I'm attention. sure he has plans, but I wouldn't dare guess at them. Szia, greetings. Azt kell csak. Aha. Megnézzük. Várjál. Haven't we lingered long enough? We should return for the ceremony. We have time. The runaway is still missing after all. Nothing happens until he's found. Oh, save my life. Slow down. I'm here. I won't let anything happen to you. Look at you. Going inside.
You've been pulling all-nighters to keep watch. Just I know think. you have. I don't Feel the sun mind on it. our skin. Honestly. After all this Well, I time. do. Which means we're getting a real bread. Are you sure? The neighbours said they had 15. The neighbours are talking out their asses. Besides, our pantry is full. Not long before we leave scouring places like this behind. Hát nem tudom. Part of me will miss it. Nem tűnt ez valami nagy bizonyítéknak. Viszont, ja, várj. And I will gladly do so. Ez olyan így van belül, hogy a szomszéd? Szóval a szomszéd le. Confuses me. What a Nem. I'd probably break his... Beszélhetünk másokkal egyelőre, de vele is beszélhetünk mindjárt. De most egyelőre még meg vagyunk. Mentek egyet, mert megvan a levél. Én beszélek ezzel a szakásnővel az előbb, már előbb beszélgettünk. Bloomin' hell, you look famished. I've got some victuals that'll warm you right up. Yeah, I'm feeling a bit peckish. What do you have? Have a skeg at these. Ja, az csak izé, kenyeret That should do you. Nem kell köztes köröm. Oké, itt vagyok én is. Beszéljünk ezzel a... vagy még nem. Ne, várj, azt mondja, fent kéne találnunk valamit. Még fejre. Van még fejre? We are just leaving. We have a celebration to attend. We are just leaving. We have a celebration to attend. Hát meghívtak minket. I will not. It is our chance to start over. And I will Mint hogyha még lehetne gladly még do so. feljebb lenni. Legalábbis a térkép alapja nincsen. Bár még itt most van nincs ez a karita. Amikor lemegyek, akkor van karita. Akkor van karita. Igen, az kintre vezet, de most néztem. Akkor beszéljünk azzal a törpével. Igen. Hát kintről beszélünk, ott fel tudunk oda menni, látod? És ez a törpe. Ez a itt van. What do you reckon, lad? You trust these steel watcher thingamajigs? Ugye? You bonked your head recently. Didn't you spot them by the gate? Big metal bastards. Yeah. Even bigger swords. It's all right, well, we can get work repairing them, but what happens when they build something else to do that? It's no good, I tell you. Elveszik a munkát. Ó. Lehet ott menni. Már fent vagy? Úgy nézek ki? Ja, geci! Aha, nézd, feljöttem, itt kell valamit. Nézd, itt kell valamit keresni. Itt egy wardrobe. Itt ott az ajtó. Aha, átjöttünk valahova. Valamit mutat, de itt van. Igen. Notice some blood has pooled on the wooden floor. Oké. Investigation. Mindjárt kiderül. Remélhetőleg. Nagyon jó. Nem tudsz, szerintem még várjál. You notice the blood's source. A body hidden under the bed. Mi a fasz? Van egy test az ágy alatt. Kihúzom. Kint van.
Ez ki? Lin... Ez ki a geci? Várj, tudok vele beszélni. Mondjuk te megnézheted előtte. Józani... Az a vér. Notice some blood has pooled on the wooden floor. Testem mit tudsz? Lanki... Vedd el tőle. I know this key. It's identical to the one held by that corpse in the tunnels. Oké. Na, azt hagyja. Hadd maradjon nála. Én beszélek vele először. Persze, persze. És hasznos, nem? The corpse regards you lifelessly. Ez is egy pőrfúrás tepe, nem? Ki vagy? What is this place? How did you die? Theon, gold grind. Okay. Murdered by my son. Okay. Filial betrayal, is it? A tale as old as the gods themselves. Yes. Okay. Who is your son? Where can I find him? Who is your son? Baldur. Okay. Why didn't kill you? Found his secret. My sweet boy. Why? Okay. Utolsó kérdés. What was your son's secret? Where can I find your son? What does your son look like? Az a baj, hogy jól nem tudjuk, tehát hogy megtalálni, szerintem jó. Szerintem a titkot kéne megkérdezni. Volt még, és igen, mi a titkot? Azt mondtam, hogy killed folk slowly. He liked it. Megölt valakiket. The spell's power wanes. You can ask no more questions. Igen. Igen. Oké. Nem hiszem, hogy vissza tudjunk. Oké, itt vannak dolgok. Elszív hozzá a izé. Temple plan. Elveszünk ezt a kedvet. Jó, viszont akkor itt tudjuk a dolgokat. Hoppá. Ez a... Nem magabúr. Folyamnak nem kell ilyen sapka? Disguise kit van nála. Tényleg bobocs, mint úgy megrázunk. Nem tudom. Szerintem már nincs, pedig nem volt annyira. Are those organs in these vials? Yuck. Ez egy kérdésem, hogy gyilkos? Én nem tudom. Hát jó, akkor meg kell találni a fiát. Ő volt, ugye szerintem az ott a fia, nem? Nem, mondta, hogy mi a fiának neve. És ez nem az. Kell visszanézni, update-elődött a cuccunk. Várjál. Okay, we found the lair of our field of target list in the lair details killed instructions.
Claim the Absolute from Series of Murders. Az Absolutot akarta, de hát hogy hívják, Absolutra akarta kenni. Father Logan's name appears in the list, which will show investigation Valeria. Na, ez már valami. Investigate Kratos place. Jó. Elméletileg meg vagyunk. Már csak meg kell találni ezt az embert. Investigation, boss, igen. Ez nem az. Aha, a túloldalon lesz. Ez a Valéria, és neki kell elmondanunk, hogy miket tudunk. Menjünk ki. A szekrényen keresztül kijutottam. Ja, miattam. De mindjárt megcsinálom. Jó. Csak a izémet akartam még külön. Ott van egy ilyen utazós valami. Ide kell bemenni szerintem, nem? Jó napot! Is caress, where the only thing that goes down easier than our drinks is ours. A weary traveler, battered and bruised, you come for sustenance, no decadence. A mien cool as ice, yet eyes burning hot. Oh yes, I know your bliss. A sturdy dwarf, a leather whip, she gives, you receive. Or have I misjudged you? Mi? Ez egy kurva ház. És egy többével akarnak elveretni téged. Why? Spot on, not my first choice, but I wouldn't say no. You way off, I'm afraid. Can we not talk about this? Ezt tudta, hogy ez a csaj. Ezt tudta, hogy ez a csaj, és nem lesz több, aki haha, megint én vagyok. Nem? Szerintem igen. Biztos, hogy benne, hogy mondjam, hogy megint én voltam. Még csak is. Spot on. That's my first choice, but I wouldn't say no. Hát megnézzük, hogy mi lesz ezzel. Mit te akarsz? Hogy ne? Miért ne? Hát... Szerintem ez a csaj. Tudja, hogy a csaj. Aha. Mindjárt lesznek kérdések. Miért prefered? Én voltam mindvégig. Igen. Of course you wouldn't. Who can resist the pleasure of the strap? Once leather meets flesh. It's Fionn you seek, our stern librarian. She isn't here today, alas. Your penance must wait. Well, we've other ways to fill your void. A drink for one, a pair of drow for another. Choose your sin. Will be serial librarian of your be back tomorrow. You have drow escorts on hand. Some tapping. Are these other options for companionship? In the flop house lies fresh killed corpse, a lady dwarf. Could that be from? Az anyja idének egy for. Igen, az Fionn. Az Fionn volt. Akkor ővel akartunk őt összehozni? Akkor jó, hogy elmentünk ide. De akkor mi történik már? Akkor így körbe kéne néznünk. Úgyhogy akkor neki nem mondjuk el a dolgokat. Hát azt kérdezni. Az az másik szexmunkás, aki elve. Igen, de lehet, hogy velünk beszélni. Ja, jó, aha. Nisha, our lovely nymph. But she's engaged in the nymph's grotto on the top floor, sweeting.
The client's a favourite of hers too. I doubt you'll be able to tear her away. But we are blessed to have a devil in residence at the moment. A temporary guest. But he asked that I send any potential clients his way. Everyone who's paid a visit looks quite changed by the experience. Aha. Indeed he did. Raphael. Exceedingly handsome, and with a voice that could make the foulest blasphemy seem the sweetest hymn. Mi a fasz? Oké. Na várjál. Ezeket lehetett megkérdezni. Igen. Jó. Jó. Oké. Aha, Lili. Jó, akkor jó. Fasza. Na, nem mondtad, hogy itt van Rafael akkor. Igen. És meg lehet bosni Rafael. Ott van a... Hát ez a repülő valami. A repülő cucc. Na, kérdezhessünk itt fel, hogy mennyit a repülő cuccot egyből? Nem tudom, hogy a fia vajon hol lehet, szerinted? Nem megbeszélni. Én csak kicsit. Vele lehet beszélni. Beszéljünk pedig? Beszélsz, persze. You're looking parched, sweetheart. Another tankard? Ah, no, vicces nincs van fél. Another sip and I'm like to spill over. But other hankering for spicier flavors. How about you Olyan volt, give vagy me a másodállás? taste? Mi ez Rafaelnek? Right as falling rain. What's it to you, chuffer? Don't worry your pretty head about the fist, love. I can play them all like a lute. Lehet felfendelni, ezt csináltam. Azt mondta, hogy tudja rendelni. Hát védjen, vagy lefelé. Rendelni. Azt mondta, hogy tud peripálni. Oké. Vagy te segítenél? Amit te szeretnél. Az a baj, hogy Get Out, mikor egy Roll Out, szerintem ő a film. Aha. Szóval nem hiszem, hogy örülne neki. Az a baj, ezzel szerintem magunkra hívunk a figyelmet, hogy elvártjuk a furgántól a formát. Lether Candle. Az jó ötlet szerintem. Lether Candle, mert szerintem később lehet ez a forma, amivel valami office, valami... Ja. Lehet, hogy aha, ez volt az, aki beoltott. Aha, értem. What'd you say, doll? Have a sit on my lap. Let's see what pops up. Darling, how you set me a quiver. You are a beast among men. No, a dragon, setting my phoenix nest aflame. Ez az a munkája. I shall slake your thirst, dragon. You will part your lips and drink of my essence. I will drink your essence. Hoots, order up! Another tankard for the fist. Ha, kapott piát, nem? Megint ki volt. Passza. Igen. Jó, azokon nem volt probléma. Kapott. Now, that there's a face I'd remember if I'd seen it. What is this Ellen DeGeneres? Welcome to Sharess's Caress. Igen. What can Hoots do for you, stranger? You got a taste for ale, I reckon. Or maybe... Ah, forget it. My new brew could drop you in the wink of a spectator's eye. What? Macska. Hát azt mondja, hogy a piája az azért kiütne minket. Mi legyen? So you... What you have? Ja, jöhet. You got it. But the new Az már én ismerem, bevállalod az ízét? Meg fogok próbálni? Próbálom majd szerintem, de előtte beszéljünk a izével. Jó.
Először egy kifogjuk minket. Ja, Pia van nála csak. Mi az ott alul? Az a kettő. Az. Milyen? Tej, az egét nem is láttam még. Oké. Menjünk arrébb. Coffee. Beszarsz. Wine. Jó, nem kell ezek. Pleasure to serve. Jó, akkor kipróbáltam meg így. Hát ilyen történetet tudunk meghallgatni. Come to pay your respects to the real lady of the house, I see. What a clever creature you are. It's your lucky day. I am receiving compliments at this time, and you are most welcome to make an offering. Micsoda? Ez a macska. Nem, ez a madám. Szerintem a madám. Na jó, már szétszed? Persze. Jó, amúgy nagyon. Mind a kettő nagyon jó. Ha kicsit nem felkeltő, nem volt. Itt vannak. Ja, ez még a frissebb, nem baj, ez is játék. Mister? Menő. Na vasárnap érkeres ütni, és akkor tudsz reggelni a pogácsát. De jó. Nem tudom, mit rakál vele. Na jó. Ja, hogy nem, ugye nem. Amúgy mind a kettő, neked még kicsit. Sajtos, a közös és a... Mind a kettő. Mind a kettő nagyon jó. Többnyire nagyobb vagy? Mondtam, hogy csinál a helyet. Ott eltelnek, tudod. Nem száraz tenni ki, mármint egy kicsit száraz ki, de még finomabbra. Ez nagyon jó. Ügyes vagy. Mi ez a forrás? Aha, 40-60. 46, jó? Akkor az 15, 0, 6. Nem. 15, 11. Nagyon jó lett, basszus. Na, az lett nagyon jó. Te is érzedem. Nagyon finom. Tényleg jó lett, nagyon ügyes vagy. Egyet tudod, nekem is? Igen. Mindegy. Na legközelebb a hizét is látni, ilyen csiripájkát, és megnézd azzal. Aranyos, mint fogácsok. Nem így csináltam. Hát, megdicsérem. Oh, you flatterer. But you are, of course, correct. My tale is quite the marvel. The unwashed rabble who frequent this establishment have much to learn from your deference, and I must suffer their foibles alone. But they do say a burden shared is a burden halved. Nekem tetszik. Can't you hear from here?
They're talking about the new top cat in the criminal underbelly. Go and listen for yourself. As for them personally, one never washes and instead douses himself with rose oil, while the other can't hold his drink. The Drow, two of our most popular courtesans. A night with them seems to be rather life-changing, if you can afford it. Of course, they are siblings, but judging from the throngs of clients they draw, most of the city is as disgusting as they are. Testvérek. Yeah, talks on the... That's rather a broad topic. We get all sorts here. But there is one frequent visitor whose very presence offends me. No, He dresses fabulously. Kira, macska! Stinks of the hells. Something infernal, to be sure. Abhorrent. Aha, és ezért beszélt. I mean, to try. I barely got some Hát, elmondjuk ezért. Ezek nem. Aha. Létezni. Mi? Mi, amit hall? Mi? Várjál. Ugye? Couple turns should do it. Sikerült. Ha menjünk. Készülj! Hoppá! Valaki dobja el? Ezek a dolgok. Ajaj. Ugye várjál. Nem ide. Tell me, am I beautiful? More than beautiful. You are the aurora stretched across the north skies. You are the golden dunes swept across the Callan. You are the fruit of the forbidden palm, soft on my skin, sweet on my tongue. You are my sin and salvation. Jó napot! Your parasite stirs, and you gaze at the nymph through the flaming fist's hungry eyes. Your muscles shiver with her longing. Your skin burns with her heat. Igen. What's wrong, Jara? What are you? Wait, I know you. You aren't safe. Get out of here now. But fine. Mind if I join? No. Whoever you think I am, you're mistaken. This looks personal. I should leave. I should leave. Guess it's not. That. I don't understand. What's... Your face. The Absolute has shown me. Jara, what's going on? Who's this woman? Your head screams in agony. Changes come, pustules boiling beneath your skin, your bones twisting, your flesh rupturing. And suddenly, silence.
What's happening? Mondtam, hogy húzzon el. Nem megy. Oké. Te vagy? Te vagy. És még van! Igen. Jó, fasza. 63 érte van, messzítelen, szóval nem tudom őt nagyon... Nem ad egy köcsajt. Igen. Hentai szereplő legyen. Ez jónak tűnik. Hát, hogyha leparalázom. The wrong fight, friend. Critical miss, bassz. Akkor meg az elejét megkapjuk, vagy mit faszom. Nem, hát ki kell belőle szedni ahhoz. Ja, az nem kell. Jó, jöjjek hátrébb és lőjem le szerintem? Ja, hogy szeretném. Bocsi, amúgy egy harcot keveredtünk. Nem probléma. Azt hittem olyan poénos, azt mondom, amikor Bart húztuk. Igen. Mindegy. Jó. Swords meet sorcery. Oké, tudjuk. Mondtuk a csajra, hogy húzzon a fazban. Igen. Valóban mondtuk neki. Mert nem húzott. Oké. Nem baj. Ugye kitaláljuk, jó? Vagy le akarom. Ó, neked is van olyan péstődik. Ó, elmentál. Jó, az most nem kell. Jó, egy darab knife. És ezt mondom. Egy darab knife. Jó. Acid splash, az se rossz, de azt szerintem nagy izét csinál. Próbálok valami normálisat. Ez is területi sebzéses. Oké. Hát, megmentjük most, szóval meg leszünk. Kira, te vagy? Alapvetően oldódás. Jaj, szép. Szeretem. A prón, nagyon szép, nagyon szép. Igen. Meg tudsz ráverni egyet, nem? A földön van. Let our enemy's corpses nourish the ground. Ott. Szerintem sem. A lángos az bónuszatsz, ugye? Aha. Az jó. Akkor még rá tudsz egyet baszni, nem? Ja, az jónak tűnik. Oké. Megyek, beszélj te vele a nővel. Hells. I'd heard tales of mind flayers, talons sharp as daggers, and tentacles yet more fearsome. But no tale did justice to its ethereal beauty. It floats like a butterfly. Its blood shimmers like silver. Tetszett neki izére, szeretett a csaj. One word, yuck. Client is dead, I told you, be more upset. Okay. How could I help it? I don't regret its death, but I marvel that such a work of art could ever live. Her gaze intensifies. Your breath quickens and your heart skips a beat. The woman's senses are heightened and her fire stoked. The mind flayer is no mere curiosity, but an object of desire. Tetszett neki a... Nem tudom.
Hát legyen, legyen szép. As am I. My thanks are as bountiful as your courage. Take these. May you have some comfort in bitter times. Be well. Be beautiful. Valamilyen PR. Rá tudsz menni, vagy nem? A görgöt kell, nem engedi? Hát van. Arcane level 3 spell slot. Na, az tök jó. Ezt majd elképzeled majd. Na, fasza. De a kérdés az... Mi? De a kérdés az, hogy... Csak egy gyűrű volt nála, nincs a parazita. Na, hát csak gyere hát. Miért? Igen. Hát menjünk ki. Hát szerintem beszélni kéne izével. Még van egy szoba. Több szoba van, várjál. Moan loudly in the library at all times. Az izé, ez lesz a dorf. Devil's Den. Itt van az izé. Igen, várjál, először ide. Menjünk be először ide? Melyikben menjünk először? Nem tudom, azon gondolkozom, hogy... Oké. Zavarjuk meg. Opa, nem. Ki lehet nyitni csak úgy? Jó. You must hear me, devil. I will do whatever it takes. Give you anything you ask. There is only one thing in this world that I desire. You do not have it, and you never will. You must help me, Raphael, for the sake of my people. Hush now, Voss. These guests may not know it yet, but they want the same thing that you do. And unlike you, they have something of value to offer in return. Whatever you discuss with this devil, I must hear of it. Find me below in the tap room, once you're loosed from his claws. Yeah, jó gincsek. I'm glad you came. Not to my door, not yet, but to the final reckoning. One more thing before we begin, though. For the first time since the Nautiloid, your mind is clear. It's unsettling. I gave you back your privacy by shutting that illithid in your pocket out of your mind. It can't hear us. Igen. Then speak freely, tell me why you brought me here. Clever, but when we first met you promised me a cure. It isn't a cure. De most eljöttünk hozzá, tehát most lepaktáltunk le? Nem hiszem. Ugye? Remélem nem. Ha igen, akkor nem paktáltunk még le vele. Csak valamit akar mondani. I brought you here because I'm true to my Azért nem mondtam, hogy itt lesz. and I can make all of this tadpole business go away. Which means you and your lovely friends can remain blessedly free of tentacles. Let us speak plain. I'll admit, you've impressed me. I wasn't sure you'd make it this far, but no matter how far you come, you're still on the road to ruin. A road that leads directly to a confrontation with the Elder Brain. At best, it will kill you and everyone else in this city.
At worst, it will assimilate you, and you won't have enough free will left to even wish you were dead. You have the key to destroying it in the palm of your hand, though. Orpheus, nem mondjuk. Ne? Aha, az jó. Vagy tudja ő, hogy nálunk? Tudja. De Emperiával. Az az, amit a kaptunk, hogy átváltozunk. Igen, tudom. Nem? Tudja, hogy nálunk? Nem tudom. Nem tudok kilépni ebből. Igen. Hát akkor ja. In a manner of speaking. But it's the one inside the prison that you need. Not the illithid. The Gith. I can give you the means to break him free. Jó. Why would I want to free him? I suppose you'd rather suck on the Emperor's tentacles till the end of your days? Orpheus is your only hope of surviving this horror show without devolving into an illithid. To you, he will be a friend. After all, you're at war with an elder brain. All the evidence I've seen suggests Orpheus is my enemy. The Emperor is my ally. The Emperor is the only reason I'm still alive. Az jó, no? Aha. No. Orpheus is the only reason you're still alive. The Emperor is abusing the Gith for its own ends. And it's doing the same to you. You're nothing more than the beast of burden that will transport it to the Elder Brain. An ox requires food, and the occasional beating to keep it moving. You are simpler. The Emperor's words serve as both carrot and stick. Perhaps it is true that Orpheus would ally with you against the Elder Brain. If he proves uncooperative once free, you may have to kill him. I'm convinced that we have to put Orpheus. Védelem. Nem akarok vele. Vagy téged? Nem tudom. Mi legyen? Gondolkozom én is. Mert hogyha a más izében, akkor... Nem tudom. Az a baj, hogy... Most akkor meggyőzött minket, meg szabadítjuk Orpheust? Szabadítjuk? Azt mondta, hogy ez nem jó ötlet. Igen. Nem akarok 100%-osan az ő oldalás állni, de ezt most azért lehetett kimondja. Elmondja. Rafaelben az a legjobb. Nem, valóban. Hát, hogy most érted, hogy mi a baj van. Orpheus, aki elvettek valami teljesen őrült, valamilyen érted, hogy kiszabadítjuk, valószínű, hogy meg akar minket ölni, vagy valami. Csak nem tudjuk meggyőzni. Aztán ott van az Empire, aki segít nekünk meg minden, de neki nem akarok. De manipulált is minket, igazság szerint. Persze. Nagyon sokat. Meg akarja is, hogy együnk sok tettpont, hogy utána átváltozzunk. Én sem akarok átváltozni, nekem az se tetszik. És ott van még az is. Ja, Rafael sem. Hát, Rafael, jó, de ez nem pap most jelen pillanatban. De akkor meggyőzött. Nem fogom nézni, és akkor ott fogsz kiszabadítani. Na, szerintem annyi. Utolsó az jó, szerintem, nem? Vagy it's worth taking the risk to drive to Orpheus. Vagy mondjál, hogy tudja kiszabadítani Orpheus. Hát nem tudom. Hát ahhoz, hogy, tehát, hogy én úgy látom, hogy most ugyebár van az, hogy vagy kontrolláljuk az agyat, vagy pedig legyőzzük. Ahhoz, hogy legyőzzük, ahhoz valószínű az kell, hogy Orpheus kiszabadítjuk, de ahhoz, hogy kontrolláljuk, az meg az, hogy több tatpont legyünk. Nem tudom, várj egy kicsit. Nem tudom. Hát, szerinted mi legyen?
Most az se szimpatikus, hogy ott van, és ott szenved. Ott le van kötve. Mert tudjuk, hogy miért van ott, vagy az árak közben oda, mert fél tőle. Igen. Ezt tudjuk. Az nem szimpatikus, nem magában Orthosszal a problémám, hanem hogyha elméletek onnan kiszedi, akkor mi sem tudjuk meggyőzni. Hogy mondjam, az adja nekünk az erőt, és lehet, hogy ez az, hogy mondjam. Lehet egyből átváltoznánk Igen. Én is ettől félek, hogy... És még csak lehet, hogy az abszolút irányítani minket. Tehát lehet, hogy nem a vége a játéknak, mert, hogy mondjam, nem tudjuk Rafaelnek a játékát. Érted, amit mondok? Mindegy. Rafael is lehet, hogy így műnk veszélyesebbek, ahogy most vagyunk. És ahhoz le kell győzni, nem az a bajom, kiszabadíthatjuk Orpheus, csak szerintem őt le kell... Most mi van a haverjával, akit megölt? Akit mondott, hogy jöjjünk meg. Nem tudom. Most be volt zárva, nem várom. És azt megtettük. Jó, hát figyelj, amikor nézd akkor. Várjál, a felső akkor inkább, azért annyira szászegény meggyőző nem vagyok. Azért megkérdezhetjük, vagy... The Orphic Hammer. An artifact capable of shattering the chains that hold Prince Orpheus is held securely in my House of Hope, even now. Give it to me. Oh, igen. It's very convenient that you have exactly what I needed. Isn't it just? And it's even more convenient that you can give me exactly what I want in return. Így belemegyünk a bargaining fellel. Nem fogom. Mint hogy mondjuk azt, hogy... What are you hoping to get out of this? Ja, megkezdjük. Power. You free Orpheus, and in doing so save the city, the Sword Coast, perhaps the whole world, and your own precious skin too. And you give me the crown that dominates the Elder Brain. Te hülye! No. Várj kicsit. Hát az biztos, hogy nem. Na, jó, be akarjuk egy szopatni amúgy. Jó, de legalább már tudjuk az infókat. Igen. Tudjuk azt, hogy valami a House of Hope-ba ott van az valamilyen hammer, amit ha most esetleg ellopnánk tőle, nem pedig alkuval szereznék meg, akkor ki tudnánk szabadítani Orpheust. Szóval ez is egy opció, Igen. amink van, az nem rossz dolog szerintem. Megkérdem, hogy vad is szeretnél a crown? Egy pillanat. És ez volt az utolsó pár darab, az is alig volt ott. Ja, jót csinál, de finom. Nem ízik. No. Jó, de ez nagyon nagy erő, most úgy csinál, mint hogyha csak ilyen mellékes dolog, igen, jársz, meg ilyenek, igen. Közben ezért meg most mindenki az egész játék alatt, konkrétan az a 3 isten, meg konkrétan ők irányítják, és ezen van a hangsúly, hogy ezt nem kéne hagyni, hogy valakinek ekkor erőt. Nem? Megkezdhetjük, mi az a crown. Power. Ancient and full of wonder. I have craved it ever since the arch-wizard Carsus created it, long centuries ago, and brought doom to the empire of Netheril. That was the great age of humanity, and Netheril's flying sky cities were the apex of civilization. I was there the day it all fell apart. Entire cities plummeted from the sky,
like angels with broken wings. The screams, oh, the screams. Hundreds of thousands of people watching in horror as the ground came up to meet them. It was not a happy meeting, and Cassus was responsible. Not driven by malice, but by ambition. He forged a crown imbued with all the powers of magic. A crown that would make any who wore it a god. Men cannot contain so much power. The crown destroyed its creator, and his empire fell with him. Cassus's folly, the bards and scholars call it. I call it hope. The hope of creating a better world, and the perils of unchecked hubris. I knew then that the folly of mortals could be the triumph of devils, and that I could use that crown to unite the nine under one Archdevil Supreme. Me. It's ruling I have doesn't fill me joy. I think you make fantastic Archdevil Supreme. What makes you think you succeed in using the crown here, Klaus? Why did you take crown there and then? Nah, that's the one. No. A legfelső szerintem talán az a legjobb. The idea of you rolling The hells require order to function. It is what separates us from mortals and demons. With the crown, I would impose perfect order, unity, efficiency, control. My kingdom would control its borders and stay within them. Na, miket akartam? Hidden. The archdevil Mephistopheles snatched up the crown and squirreled it away in one of his vaults. He is not more than a frigid archivist. So much power and potential kept inert. He made a miracle into a museum piece. I raged, but only for a decade or so. Then I waited, ever watching for more than 1,000 years, for a mistake, a mishap, a misadventure. And these chosen, who have caused you so much trouble accidentally, did me a favor. They brought the crown back into play. It was really annoying that some mortals managed to steal the crown when you couldn't. How did they come to have the crown? What makes you sure I get the crown? Persze. Through the aid of a diabolist, somebody capable of opening a portal to the hells, deep in the hells. They must have raided Mephistopheles' vault. Impressive, I must admit. But they'll be dead soon. If you don't kill them, the Elder Brain will. It doesn't have feelings in the way you'd understand them. But it seems rather angry. It is inevitable. When you destroy the brain, and you will because you must, the crown will be yours for the taking. And when that moment comes, you give the crown to me. In exchange, I give you the hammer now. A simple transaction, it seems, but it's more than that. He's offering you an alternative to the mind flayer in your head.
Take Raphael's deal and you could free Orpheus. With Orpheus free, you would have no need to rely on the Emperor. But there's no guarantee that Orpheus would be on your side. And if you take the deal, you'll have to fulfill it. You'll have to deliver the crown of Carsus to the devil himself. He claims his ambition is to unite the Hells, but can he be trusted to stop there? Do you trust him more than you trust the Emperor? No. Én ezt találom. Aha, mondjuk azt hát, hogyha elmondjuk, hogy lehet elpusztítani, vagy hogy egyáltalán... Aha. How short-sighted. Much better to put it into the right hands. Hands that will ensure it is removed from this world. And it's the only way you can ensure that you remain part of this world. Hát az utolsó, szerintem no deal, de ne egyezzünk meg vele. I will stop you. But time is running out. So don't stay away for long. If you see reason, I'll be here, waiting. Right up to the moment the world ends. Lehet, hogy ide fogunk szaladni Rafaelhoz, hogy... Várjál. Én tudok vele beszélni. Én beszéltem Rafaelhoz. De én... Itt voltunk. Jó, menj csak. There you are. I thought I'd lost you. Something was blocking me from hearing your thoughts. Elmondjuk neki mindent majd. I know, I was worried. I'm just glad you have your back. It was nice for a moment of peace, of quiet. Mit gondolsz? Ha elmondjuk neki, itt vagy Rafael, azért ez is jó, hogy ő sem tudja. Hogy miről beszéltünk. De ő meg tud olvasni elmébe, úgyhogy. It was nice to have a moment of peace and quiet. Az egy kicsit búdni, nem? I know I was worried. De ő fogja tudni szerintem hazudni. Mondjuk ezt, ez nem hazugság. Jó. Me too. It's concerning that something could come between us like that. Especially when we are so close to the Elder Brain. Do you have any idea what it was? It was the Elder Brain is trying to take hold of me, performance. Pretend to be clueless. It was Rafael. Hát... Nem tudom. Neki sem mondanék 100% mindent, de... Hát vagy pretend to be clueless, vagy itt az Rafael. Vagy elmondunk neki mindent. Vagy semmit. Mit gondolsz? De baj, hogy én benne megbízom, meg tényleg ő az a küzdő, csak az a problémám, hogy ő nem ugyanazt akarja neki. Jó, de most ezzel most mi van akkor, hogyha mondjuk elbasszuk most? Hát, hogyha hazudunk neki, és onnantól kezdve már nem bízik bennünk. Ugye? Raphael. Well, thank you for your honesty. Of course, I should have known the devil would come sniffing. The stench of impending chaos is irresistible to them. And what did he want with you? He offered me a deal. He knows how to free us. He wants the crown that on the brain. He offered me a deal. Hát elmondom, hogy a crown-t akarta, nem? Vagy ne? He offered me a deal. Hát jó, de akkor honnan tudja, hogy elfogadtuk-e, vagy nem? Jó, akkor mi van? Jó, támadhatom neki, hogy van, de... Mondhatom? Persze.
Giving a devil what he wants sounds like a brilliant idea. And what did he offer you in return for bringing it to him? The means to free all foes. Számít az? Azt mondtam, hogy nem. I am glad you had the sense to turn him down, but it certainly does matter. Anything that threatens our alliance threatens our chances of defeating the Elder Brain. So I ask you again, what were the terms of the deal he offered you? Hát, én elmondanám, te mit gondolsz? Jó, mondd neki. Az a baj, hogy lehet, hogy ennyire benne se kéne bírnom. Mármint oké, csak hogy akkor lehet, hogyha... hát jó, végülis eddig nem izélt, hogy nagyon szabadon felett, mindig azt mondta, hogy a választáson. Igen. Úgyhogy elmondtam neki. An horrendous deal. Imagine the crown of sufficient power to dominate an Elder Brain, atop a devil's head. You would be trading one apocalyptic event for another. Igen. Thank you for telling me, and for rejecting him. And now, we must be doubly on our guard. The devil is like a cockroach. No matter what you do to it, it will always come back. I doubt this will be the last time you are approached. I trust that you will continue to remember who is really on your side. Without my protection, you cannot defeat the Elder Brain. You cannot even get close to it, no matter what the devil whispers in your ear. So, the devil himself is pursuing the crown. As for whether it's truly the crown Carter's forged, well, I think it's safe to assume we shouldn't take anything Raphael utters at face value. We must claim the crown of Carsus for ourselves, before anyone else does. De csak nem ilyen átfejteket eszel. Amúgy igen. Nem kell. Az meg tényleg igazad van. Yeah. There is no deal with the devil that I would willingly partake in. Declining Raphael showed great wisdom. Yeah. Yeah. Ezeket már... Ezeket már kell. Jó. De menjünk bukvalni. Várjál. Brothel, pleasure house, den of decadent delight. Várjál. Oké, itt vagyok. Lehet, persze. Itt nem lesz senki, nem? Ja, itt szokta verni a... Olyan bizonyítéke van. Mi is fel tudunk menni. Ja, kintről. To feel her fingers grip yours in pure ecstasy. People will leave. Hogy nincs semmi érdekes szerintem. Let them see you take. Ide kijön. Rules of the... Felmenni. Fordulsz? Ugye? Ide. Látod, hogy Megy fel nyugodtan. Ja. Jó, menjünk le. Mit akartunk még csinálni? Hát beszélni izével, elmondani, hogy mi történt Ja. a templomok. Ezt neked kéne elmondani szerintem. Oké. Nem tudom, hogy képesek lesznek elkapni.
Tényleg valaki segítségnek. Hát nem tudom. Emet. Mi az a kettő izé? Várjál, ez mi? Speak was. Ja igen, beszélni is vele is kell. Report your findings. Valamilyen. Jó, egy pillanatot De ki. azzal nem tudja beszélni. Mivel is kell beszélni, még azzal a repülőt? Slow down, sweetie. Leather-like. Take a deep breath for me. Huh? Well, we're shopping for a suit. Dinner with my parents, remember? 10 loaves of bread. Are you sure? The neighbours are talking out their asses. Besides, our pantry is full. She has the Shortages, rationing, anything to chance. Ilyet is ő. Csak nem tudom, biztos, hogy nem fogom nem elefelni idén. Inkább ellopnám. Aha. Nem lenne rossz ellopni. Ki? Szóval nem tudom. Igazából. Át kéne lopni. Nem, köszönöm. Nem ártad, hát tudjuk, hogy hol van. Hol van? Valami House of Hope-ba. Oké. Another case closed, another bottle open. Huzzah to Valeria! Hang on a tick. I recognize that face. Ilyen You állatos were arcod talking nincs. to Yanis after I left the temple. I'll bet she's put you up to something. De van baszva. She has to find Logan's real killer. Ja, itt van. Seeing as you can be Baldur. Ez? Mondhatjuk neki. Nem tudom, miért van bebaszva. Nem tudom. Azt mondja, tudjunk meg tőle többet. Mit gondolsz? Ahogy gondolod. Lehet, hogy ő tudja. Nem direkt. Nem. Lehet, hogy direkt tudja azt mondtam. Értem, mit mondod. Hogy ő tisztában van vele. Azt kell megtudni. Mi van? Nem tudom. Elmondjuk? Már mondhatjuk szerintem. Why must you busybodies insist on interrupting a perfectly good night?
I know that look. You remind me of Devella. Fine! If you doubt my conclusions, out with it. What have you found? Who is the Pharaoh? Father Logan murder is just one part of the real part of life. On the murder weapon you missed in the tunnel under the temple. Spoke both corpses, they were killed by Dark dressed red. The flop house nearby, I think, is related. Assassins were under the temple. More murder victims. My assistant. She's posted in the lower city investigating Duke Stelmane's murder. Now, back to it. What have you found? Melyiket mondja neki? Hát mindegyiket el lehet mondani. Nem tudom, hogy a felső az jó. I just part of the belief that a Baldur. I found the murder weapon. Ezt mondhatjuk, nem? Mondjuk csak. That's quite the discovery. Doesn't tell me everything, though. Why was Logan killed? I assume for the same reason as the other people on the target list to gain playable. Aha, felsőt, ezt mondhatjuk. Maybe he gave really boring ceremonies. Could be he was helping the refugee. About shape-shifting assassin under the temple. That's good enough. Felső, nem? For the same reason all the... Mert volt egy target lista, és ott voltak a izék, és ki volt húzva izék. Persze. Really? You as well? Devella's been harping on about Baal for months. Fancies herself something of an expert. I assumed it was just a bunch of conspiracy codswallop and fear-mongering. But she's been unusually insistent about this one, even for her. Fine, I'll bite. What's your theory? Theory, I have proof. This document contains information connecting the murders to Baldur and Gideon. Ez van bizonyítékom, just theory. I have approved these documentary contact information. No need to wave documents at me. I'm already drowning in paperwork as it is. Constable Devella is going to be a real pain in the trunk about this. Since you seem to be on an obnoxiously similar wavelength, why don't you seek her out? She'll be at the Elf Song Tavern. Show her the list, and I'll stay and inform the Fist here. Oh, and you'll need this pass. It'll give you access to the lower city. Well, what are you waiting for? You've a bloody conspiracy to solve. Move! Conspiracy that... Megkapjuk a Lower City Pass-t egy pillanat. Beszélni kéne a bosszal is. Kivel? Az Tudom. Nem baj, csak pár darabban el fog fogyni. Szerintem ahogy bemelegszik a sütő, úgy kell vigyázni vele. Is your boss here to enjoy himself? Jó szó. Nem? Ha bemelegszik, akkor kevesebb időre kell berakni. Our Nim is rather refined. I suppose not nearly enough for him. Jó, jó, jó. Tudja, milyen jó? Finom. Ja, ez finom. Nagyon jó. Köszönöm, hogy csináltál közösséget. Ez az? Itt van.
Ki beszél vele? Tudom. Én beszéltem. I want to hear all about it. Tell me you took the devil's deal. Tell me you will free Gith's heir. I did not come this far for you to turn your back on the first mother's son. And yet it seems I have no choice but to trust. There is but one prism, and you are its key. Find a way to retrieve the hammer and free Orpheus from the prism. I will assemble his remaining honor guard and plan our next actions. Together, we will yet free the true heir of Gith's blessed empire. He will free us from Vlaakith and lead our Kithraki against the Geich. Istik, I will wait in the underground. Seek me when you have the hammer in hand. Papa sounds the tadpole before and his guard attack. Won't be attack if we free him. Persze, megkérdezhetjük, hogy persze. The Prince of the Comet aches for Githyanki liberation more than he abhors Geich. He might seethe when you free him. He might gnash his teeth and slander your name. But he will see reason. I promise you. Megkérdezhetjük tőle, hát, hogy specifikusan tudja, nem? A devil of Raphael's stature does not simply make camp on the shores of the Styx. He will have made a sanctuary for himself, a lavish one too, one that caters to his many vices. He must keep the Orphic hammer there. Every house has an entrance, Istik, even those in the hells. You must find it. Okay. You are wasting your time, and mine. Our true enemy is the Elder Brain. Focus your mind there. Hát, hanem az, hogy lemenni az éjre, tudod. Oké. Do you think we've done something wrong? We are not in trouble. Remember our vow to keep one another safe. When the music stops, we will continue dancing. Jó napot! Finest fish caught this morning. What'll it be? Texture farmot árulhat, beszélni. Come back soon. Fresh catch every day, guaranteed. Igen. Igen. Valami áru. Mi történik itt? People are just walking into Sharessa's caress like it was any old business. Me? No disrespect to you, of course, if you're a patron. Sharessa's caress isn't just about rape. You look like someone whose soul needs feeding. Care to buy some art? Igen. Peach and Airport Driver. Cobalt. Green, Ocean, Green, Yellow. Cobalt. Mi a Cobalt? Ez kék, vagy mi? Megvegyem, vagy nem? Nekem nem. Do come again. Az sima piros volt. Going inside. If it'll make you feel better, then fine. 15 loaves it is. Fruit? Vegetables? What can I do you for? If you're hungry, you know where to find. Hey, Baldur.
I have something for you. Elmetek. I'd recommend. Igen. It's stealing Now the it's time to steal what's found, Let's go to Calm's Gardens. He has the most fabulous sendal. It's perfect for a chef. Excuse me, we're discussing steel watcher gyromatics. A topic beyond your understanding, I imagine. Ez itt mi? Mi az a hely? Jó napot! Ez az a... To meet my mother and father. Put him up! Put him up! Mi a fasz? Igen. Put what up? What do you want? Base for a fight. Side. What do you want? Yay! You spoke to me! Nobody ever talks to me! My name's Narber, adventurer to be, soon to be the best adventurer anyone's ever seen. Okay. As soon as I figure out what kind of adventurer I want to be. What do you think? Can I be a fighter? Oh. Why don't you actually fight me and I tell you? Here's a tip to get you started. Less talking, more fighting. Follow your dreams and fight me out. Maybe pick a different career. I could give less shit. Walk away. Follow your brain and find out. Vagy kitaláljuk neki, harcoljunk és kitaláljuk. Aha. Jó. Azt megkérdezzük? Az nem lesz baj. Hát lehet, hogy megverni. Sure. I'll just raise my fists and... it's no use. I can't do it. Guess old Narber's more of a talker than a fighter. Yeah, bad. Here's a tip to get less talk, more fighting. Follow your dreams. Maybe pick different career. Follow your dreams. Find out. Right you are. I'll just find something to punch, I guess. It won't hurt, will it? No, surely not. Do you not wish to pleasure your fine maiden? Carmen. Any good. Oh, stranger. Thanks for stopping by Calm's Gums. I'm Calm. Well, Carmen. What can I do you for? But perhaps leave the tagline to expert. I haven't quite nailed that better. Sounds good. Get you something a bit fresher than your current outfit. Na, itt vannak izék. Baby Blue, ugye? Black and Azure, az van rajtunk Black and Forest Red. Bloody Pandire. Black and Summer Green. Black and Year Green. Brown. És itt vannak a ruhák. Igen. Hát jó, de nekem, ami rajtam van, az páncél. Ja. Harlequin Black and Dry White. Az van rajtam. Igen. A Lionheart outfit. Abban mennyi van? Miből? Harlequin. Nézem. 7. Ez lehet, hogy kurva nem. Fehér Scarlet. Megyek? Oké. Valami tetszik nekem. Nézzük meg ezt. Oké. A sapka az tökéletes. Itt van egy gyöngy. Kötelek.
mindképnek a szív. Igen. Mi ez a cipő? Ja, igen, az a Gebbinsztentes. Ez kell nekünk egyáltalán? Adjuk el. Adhatjuk meg nekem most a film. Nem sokkal senkinek sem. Gyűrű. Oké. Jó van. Megöljünk meg. Nézzem a felszínnek. Mi az? Oké, körös szín. Ez se kell. Ez se kell. Oké. Remember, Calm's Garms, here for all your fashion needs. Hang on. For another client, and their virility. How about we settle on the Gondians and Portash? 2 doses. 2? That seems like a lot. Yes, darling, it's very... I'm laughing. Pleasure your fine maiden. To feel her fingers grip yours in pure ecstasy. We're shopping for a suit. Ja, most össze-vissza vagyok. Dinner Várj, with akkor my nem tudom. parents, remember? Let them see you taking charge of your pleasure. Ültem. Várjál. Mentek egyet. És megnézem én is a sajátomat. Let's go to Calm's Garms. He has the most fabulous sandal. Speak. It's perfect for a shirt. It's just impressive to need something like this. Whatever for? Does You the told me hand the armor was a bargain. the lips the tongue? If your mighty Mars needs You're making me feel really needy. Thanks. Let the man breathe. You're not wearing armor. Since my mother and father. you're in safe hands. Mhm. I can't believe you tried to climb up one, you madman. Ha? The stitching on this leather Menő. is... Jó, nyugodtan. Yes, darling, it's very leather-like. Every substance has been tried and tested by yours truly. What? Well, What does it we're feel like? shopping for a suit. Dinner with my In a word, parents, remember? Exquisite. This armor was such a Almost painfully so. My body burned like the noonday sun. And the other person with you, they enjoyed it. How about we settle Enjoyed on it. the Gondians and Let's Portash? go to Calm's Garms. Two maidens He and has a the bandit most pouring us like fabulous water. sandal. It's perfect for a shirt. Oké. You told me the armor was a bargain. It was, but good armor is hard to find. How long do the effects last? Maybe I could wear it to dinner. It depends on the person. You are not And their wearing virility. armor to meet my mother and father. I recommend 2 doses. Real fight. 2? Seems like Mhm. still here. Menő. Neked tetszik? To feel her fingers grip yours in pure ecstasy. Yes, darling, it's very Let leather-like. them see you taking charge of your pleasurable destiny. Well, we're shopping for a suit. Mire Dinner raksz? with my parents, remember? Watch us sent him flying. Such a bargain. We can't return it. You're I making me feel sense really some needy. hesitation in you. Speak. Good sir. Believe you tried to climb up one, Just you impressive to need madman. something like this. Whatever for? Okay. Does
Does the hand not assist the lips? Let's go to Carl's garden. She has the most fabulous sandal. I got it. And thanks. Of course. Miért? Set your worries. Aha. The armor was a bargain. Tetszik, vagy az előző jobban tetszett? Hogy te gondolod? Jobban néz ki? Na, melyiket te akarod, mondom, visszatölthetünk. És jól néz ki, de a másik az... Hát akkor... Nem tudom, nekem az a baj, hogy látod, ezt ilyen narancssárgának hagyja. Aha. Látod? Így ezt a részét. Aha. Vagy nem tudom, amúgy nem rossz, ez sem. Hát akkor töltsünk vissza szerintem, ha nem tetszik. De rajta jobban áll az izé. Aha. Te valami jobban látszik, vagy nem tudom, nézd csak. Nem tudom, eldönteni. Figyelj, ha nem tetszik, akkor töltsünk vissza, mondom. Szerintem ez sem rossz, amúgy. A másik jobb. Hát akkor lód. De te meg tudod csinálni úgy nézőt? Még? Persze. Nem baj? Nem baj, hát most annyi, hogy újra Itt van nálam még. Ja, háromfős idő. Amit szerintem lehet házszínet tudok adni akkor. Ja, ez jó. Másik fajta van, azt hiszem. Neki más van. Szóval nem tudom, tetszeni tetszik, nem rossz, az idő jobban tetszik, basszus ez a kép. Pedig nem tudta ütni azt a képet sem. Nézd meg! Igen. Nekem most tetszik, amit találtam. Sokkal jobban nézik ki egyik. Does the Hát, hand mert jobban not tetszik. assist the lips? The lips the tongue. If your mighty Mars needs... I got it. And thanks. Of course. You're not wearing Set your worries as You're really needy. You're in safe hands. Mi? Nem tudom. Te elküldted házszínbe? Nem. The Karen wall might look good. És elküldtem nekem. Igen? Every substance has been tried and tested by Mindegy, hogy... Szerintem elküldtem már neked. Az a kép. In a word, sir. dinner with my parents, remember? Almost painfully so. My body burns like the noonday. Oké. Jó? Fajta fászol. I am here. But the person with you, they enjoyed it. Enjoyed it. Úgy is hallottak így. I had no less than 2 Let's go maidens to and a Carl's bachelor garden. clawing She at my has the door the most very next day. fabulous Az scent. enyém. Ja, van egy olyanom. Nézőgetem így. You told me the armor was a bargain. How long did Brian. It depends on the person. You are not wearing armor to meet my mother and father. Azaz. I'd recommend 2 doses. That seems like a lot. Do you not wish to pleasure your fine maiden? To fill her fingers with Still having to say. Tök jó, nem? Yes, darling, it's very leather-like. You taking charge of your pleasurable destiny. Well, megvan. shopping for a suit. Dinner with my parents, remember? The sequel development could Nyugodtan bring nincs out fog. the spark. You're making me feel really needy. Minden meg volt rajta. Oh, well done, Carmen. That would be fantastic if you wanted to run this business at a loss. Kell idének abszolv element köpeny. Oké. Felszínnek. Hát, hogy nem, hanem az, hogy hát ugye a elemental attackoktól ilyen izét kap, mert nincs rajta köpem, ahogy észrevettem.
Hát, hogy fél sebzés csak. Jó. És akkor azt is be tudsz színezni. Want to talk? I love to talk. We're a long way from Waterdeep. Hi. Still here. Still have things to say. Awesome. It was, but good armor is hard to find. Maybe I could wear it to dinner with your folks. You're making me feel really needy. Stitching on this leather armor. What to do? Amíg azt is tudtam kombinálni. Ékszerűt. Leather-like. Gyűrűt, meg ilyeneket. Aha. Hát jó, de ez nem is látszik. De a fejére is ilyen. We're shopping for a suit. Ja, a fejfedőt azt lehet? Persze. Nézzük csak. Welcome Aha, back to menő. Comms. We've Ez got folyó. clothes for you. Na. Ott van, ott beszélget valakivel. What do you need? Be lehet amúgy oltani. Nem tudom, hogy oltogassam szerinted, vagy ne? Nem tudom. Bárki. Hát, megkérdem. If it's empty patter you want, get your clothes from a brother Figaro. But if it's genuine quality and genuine taste you're after, Calms Garms has you covered. Your brother is danger. I found his name on a serial killer list. Megnézzük? Jó. Oké, toljuk ki. Ha csak nem ő rendelte a testvérem halálra. Nézzük meg. A killer? That's... gods. I've no love from my brother, but that's extreme. He doesn't deserve that. Thanks for warning me, but it's him that needs warning, and he never listens to me. You wouldn't either, if you knew him like I did. Since Dad died, he thinks he's cock of the bloody walk, that I should give up my shop and work for family business. For him, dick. Maybe you should keep your nose out of where it doesn't bloody belong. Now, you want clothes or not? Sounds good. Get you something a bit fresher than your current outfit. Jó, de nem tudom. Nem akarnak olyan testvére, de az is fura, hogy... Igen. Arra gondoltam, hogy izének veszek valamit. Na. Brody Plum, Baby Blue and Gold. Baby Blue and Gold. Yes, Black and Summer Green. Black and Jade Green. Brown. Menjek itt talán. Indigo. Lime Lemon. Jó lesz a... Mellow Fruit, Lavender. Ez sem benne. Want to talk? I love to talk. If you desire conversation, please do find someone else. I'm sure you're perfectly delightful, but I can't talk right now. Legyen ez. Remember, Calms Garms, here from... We'll just have to try it out and see. Wait! I wasn't really gonna fight you. I was just trying something out. My name's Narber, adventurer to be, soon to be the best adventurer anyone's ever seen.
As soon as I figure out what kind of adventurer I want to be. What do you think? Can I be a fighter? Well, we're shopping for a Ja, megvettem 4 olyan kimutató. with my parents. Remember? Actually, right you are. I'll just find something to punch, I guess. It won't hurt, will it? No, surely not. Which makes him the inventor. How about we settle on the Gondians and Gortash invented them? It's perfect for a shirt. Rebirth the Clown. Ja, azt is megölték. Alexander Rainforest, meghalsz. Cora Highbury, large home near Baldur's Merch Place, Lovers City. Figaro Pennygold, igen. Chief River, Effling Tavern Kitchen, Lower City. National Hardware Station, Mermaid, Lower City. Mermaid. Ja, megnéztem, kiket akarnak megölni. No, I don't think that'll work actually. Hol vannak a cuccok, amiket vettem? Ja, tudom mi volt a baj. Welcome back to Calms Goms. We've got clothes for you. I already told you. Sounds good. Remember, not everyone subscribes to what is mine is yours, it seems. Gondians and Gortash invented them. Nem szabad, gyorsan megkívül. Yes, darling, it's very leather-like. And they're virility. Do you not like it? Well, we're shopping for a suit. Dinner with my parents. Any of us Remember? This armor was such a bargain. Lost in thought. Love to see one of them in a fight. No, I don't think that'll work. Mindjárt kitaláljuk. Let's go to Calms Goms. She has the most fabulous sandal. It's perfect for a shirt. We already helped you fix it. You told me there was a bomb. Igen, mondom. Fekete, meg ezért... Fekete, meg Summer. To meet my mother and father. Mi az? Kesztyű. Egy kesztyű a kettő közül. Ez. Raven. Kész. Have a lot on my Olyat. mind. And well, in it. Kiára. Mentek egyet. Nem tudom, hát találtunk egy sorozatgyilkosnak a listáját, aki valószínűleg shapeshifter. Every substance has been tried and tested by yours too. What does it feel like? Oh. You're not wearing armor to meet my mother. Ezért mondjuk el. Hát, hogy halt meg a nagyjából már tudjuk. How long do the effects last? Igen. A simply
depends on the person and their virility. Raffaele lehet beszélni. I'd recommend. Darling, it's very Itt is van valami. Nézd. That seems like a lot. Semmit itt. Do you not wish to pleasure your fine lady? Hát vagy? To feel her fingers grip yours in pure ecstasy. Ja. Na Taking charge of your pleasurable destiny. Érdekes. Az előbb nem így mutatta. Vannak? Igen, nem itt le. Eltűnt a... I don't think this kind of establishment is quite to his taste. Our Nim is rather refined, but I suppose not nearly enough for him. Igen. Vele. Nézegetem. A new face. Looking for another chapter of dirty lore for your biography? You have but to ask, and we can grant you a moment of pleasure. Don't be shy. I used to work as a courtesan back home, and my sister as an artisanal masseuse. But men are treated like dogs by the Underdark's matriarchs, so we fled. We found surfaces craved the body of a drow like a drug. Life is easy in our line of work. What do you want to change as long as we have our own free will? Life is prosperous. I'm much happier kissing the many lips of the surface than tending a field or manning a shop. I can judge you. I'm glad you found a place you feel safe. Not for me. Maybe I will have to share with you then. I'm glad you find a place. I'd have to restrain myself far more than any play bindings do if I worked in another field. This is a place where I can be myself boundlessly. There are so many who come to me speaking of a fixation that no one else has ever been able to share with them, and never will again. A once-in-a-lifetime moment of passion. Every day. What could be better? Don't you want to try it? Trust me, you don't want to miss my signature Mesobaranzan love trick. Nope. You look uncannily alike. I like to hire your service, my lady. I want to hire you, beautiful lad. I want both of you. Save time, leave. Leave. Ugyanúgy néztek ki. We are twins. Okay, jó. You don't actually lie with another, do you? Enough. Well, I'm certainly not hiring both of you at once. At your risk of imprinting. If you keep working together. Hogy kell ütölni a helyzetbe? Nem tudom. Alapom asszály. We can make up a little show of kissing each other, but when we are hired at the same time, there are often many other clients in the room to attend to. Jó, tehát nem húzja meg a saját tesóját. Leave. És ez ki? Igen. Well, Nem beszéltem még. akarsz? You can stare as much as you like. Ezek a bárda. Enjoy the fiddling. Throw a few coins our way and let us play on into the night. Nincs más. Tessék lejönni. Ennyit bizony, várjátok a pénzt.
Hoppá, hoppá. Bocsánat, figurálom. I barely got a moment's sleep last night. Hoppá. Was that human boy insisting on playing his acoustically version of High? Talán bevállalom, hogy nem testvérek lennének. Egy kicsit uncanny. Itt mi történik? Hoppá. Jövök. Van valaki, nem? Ezzel nem tudok beszélni. Megint feljött? Ja, tudom mi az. Ja, figyelj, kimegyek addig, aztán hát, hogyha tudunk jönni így. Nem tudom, hogy tudnám. Szerinted szólni kéne mindenkinek, hogy milyen helyzet, vagy? Ja. Kijöttem, mondtam. Intrak teljesen. Csak már kaptunk egy üzenetet. Amúgy miben, hogy izé a Kínát, ha vállalatot van szépség? Lehet. Itt vannak az izék, akiket öltek meg, látod? Itt vannak minden, akiket megöltek, és itt vannak, akiket még nem. Cora Highbury, Figaro Pennygold, Facemaker, Fashion, Lower City. Hát én őket mondani. Nézzük meg, akiket megöltek? Jó. Sharessa's caress isn't just about wetting your whistle. Itt van. Baroness Elfsong Tavern, Lower City killed. Open Hand Temple killed, a Pater Logan. A bohócot is megölték. Alexander Rainforest. Office near the Cutting House, Lower City. Igen. Szóval megtalálhatnánk, hogy mondjuk ezek ilyen shapeshifterek, szóval ja, átvették a helyet felettük szerintem. Hát gondolom én, hogyha visszamegyünk, el tudjuk mondani a bohócoknak, hogy mi a helyzet, nem? Vagy ezt nem mondjuk el? Most van nekünk egy ilyen... De van City Pass-ünk. Most már. Elméletileg. Ilyen napot. Oké. What in the hells was that? Felt like an earthquake. As if I didn't have problems enough already. I'll give them a piece of my mind. Mark my words. Give them a piece of your mind and pieces of your body will be washing up in Grey Harbour tomorrow. From the Valentine Elixir. Armor, blades, the Rivington General. Good job, gang. It should last us the journey. Our city. We don't take kindly to parasites. Less than a buck. Kíváncsi valamire. Az ara. The Mummy. Itt van fent a csaj. Ő a izé, nem? Ő a főnök. Aha. Triodes. Hello again, my vicious little warrior. Any luck finding dribbles? Nem tudok liszonálni, nem tudok liszonálni. Miért nem? Engedi? Nem tudom. De már egy jó ideje nem engedi. Even better! Corpses are wonderful employees. They aren't picky about things like working from home or eating. Mi a fasz? I'd hurry if I were you. In this heat, things tend to go ripe rather quickly, if you catch my... Nem tudok liszonálni, nem tudom el. Érdekes. Ez most ilyen. Jó, hát akkor nem tudtunk beszélni ezekkel. Ó. Tudnánk vele beszélni.
Ilyet nem lehet, nem? The corpse regards you lifelessly. No. You sign me out from the crowd. Why? What type of creature are you? Why did you attack? What happened? There was the crowd. I killed him. Bathed in his blood. A death worthy of the list. Of the tribunal. Okay. Mi az a... Okay. Mistress needed his body parts. For her art. Hú, azt tudja, hogy... Aha. Nem, hanem az, aki mindig jön, aki shapeshifter, meg ilyen. Mi az a tribunal? The greatest honor. Össze akarnak rakni egy embert, szerintem. Vagy valami hasonló. Oké. Miért támadtál? To sow chaos. It is his will. Okay. It is his will. Who you talking? You feel a rush of power, dark and insidious. Something prevents the corpse from answering. The spell's power wanes. You can ask no more questions. Nagyon titkolják ki az. Oké, viszont így kiderült, hogy mi történt, szóval elmondhatjuk. Csak nem jó a főgeci. Hello again, my vicious little warrior. Any luck finding dribbles? Oh well, at least he won't complain about extra rehearsals anymore. Find his corpse for me, will you, darling? I'll resurrect him. The show must go on after all. Perhaps I'll make some improvements along the way. Keep looking for that. Hát én tudom, ahol van a... Lent volt a... I'd hurry if I were you. In this heat, things tend to go ripe rather quickly, if you catch my meaning. Csak egy kis része, a többit meg szerintem elvitte magát. Itt lent. Gyere. Jó, de... Hogy? Ilyet nincs olyan? Ja. Ja. Itt láttam a korpszot.
Nézd. Ezek nyomulak. És a bele is lehet beszélni. Nem. Valamelyik nem lesz. De kobold. What's hiding here? Lentieket. Egyiknél ott volt valami. Látod, itt van. From severed torso. A colourful torso, torn and butchered. Hello, Dribbles. Akkor beszélek vele. Jó. Hát, ha többet tudunk meg. The corpse regards you lifelessly. How are you? Did you kill Father Logan? What were you doing here? Who is Dolor? Who is Dolor? Blood-red dwarf. Tricky. Hungry. Oké. Őt kell megtalálni. Hol van Dolor most? The corpse remains silent. Basz meg. It does not know. Is Dolor one of you? Yes. But once more. Oké. Mit akar Dolor? Transcendence. Ezt már megtaláltuk, a Flowery Key-t, nem? Hogy mire jó. Az már megvan. Kinek dolgoztok, szerinted? De biztos, hogy találtuk? Igen. Az már megvan. The corpse tries to speak, but something prevents it. The spell's power wanes. You can ask no more questions. Hülye Zolort kéne megtalálni. Erre. Jó, a body partja megvan az izének, szóval... oda tudjuk adni. Jó fel megyek, vagy most kimegyünk, várjál. Ja, tudom ezt merre van. Ne arra menjünk. Erre. Ez a hülyeség itt a dobozok mögött, vagy mi. Jó. Hogy jutunk ki? Erre? Nem. Erre. Oké. Erre. Jó neked? Azt odaadjuk. Aztán... meg... Szerintem mi találkoztunk az egyikkel. Hol volt ez a... szakács? Emlékszel rá? Volt valahol egy szakács. Most hirtelen nem tudom. Valami helyen volt. Egy szakács nő.
Na nézzük. Hello again, my vicious little warrior. Any luck finding dribbles? Nem. Jó, akkor úgy néz ki, hogy össze kell szeredni az összes dribbles. Okay. Szerintem tudsz, nem? Hello again, my vicious little warrior. Any luck finding dribbles? Vagyok. El tudok. Igen. Szeretnék. Az a lehet. Milyen? Egy működő. Jó lett, nagyon. Köszönöm, hogy csináltam. Jó. Annyi, hogy akkor már később csináljuk, második keresztül, vagy nem tudom, akkor azra kell vigyázni, hogy kicsit előbb kell csinálni. Melyek? Arra mert te vagy szerintem. Nem tudom, te hol vagy. Itt ahol a GM-mel már? igen. Mi? Ja? Gea hol van? Abban. Nem tudod felugrani, bász? Jó. Oké. Valahol ezeket a... Ott volt a szakás, tudom, hol volt a szakás. Szerintem az ő neve rajta van a listán. Mi van akkor? Nekünk kereskedeket. Nem tudom, hogy is le. És megültünk is ezt, hogy Úgy hiszem. Ha minden igaz, most már át kell engedjenek minket. mert már kell mi állapunk a jövő portál. És ezt meg kell találni. Igen. Nem átolna. Várjál. Cora, Highbury, large home near Bardur's Mount Gaze. Pacemaker Fashion, Lower City. Chief, Rabonair, Elfsong Tavern, Kitchen. Így követtem végzést. Nem maradtak az Vesha, Mermaid, Lower City. Vari, Vantapur,
Vantapur Villa, Upper City. Friedrich Rouge House, Upper City. Mondom, mi vagy most az Upper City-ben, nem? Hát ez a kora Highbury, large home near Bardur's Gaze, Lovers. De most rá kell jönni, hogy ez most Upper City szerintem? Martian, Oppenheim Temple. Erre nem nagyon mentünk el. Vannak mi lehet. És majd megnézzük, meg még elmennénk innen. Menjünk tovább. Tudok egy szakácsról. Remélem, nem szólnak most belénk, mert van most már passzul. Oké. Nézd. Itt volt egy szakás, nem tudom, hogy ez az. Raigago Flop House. Akkor itt van a izé? Várjál. Mindjárt. Én nem. Ez Figaro, akkor én gondoltam. És ez nem az Elf Song Tavern. Itt volt egy szakás. Nem ő az. Még nem beszéltünk vele, ja? Beszéltünk vele. Sir, good, sir. Give me 3 days and... Oh, apologies. Thought you were someone else. Greetings, so forth, so on. Azt hittem, hogy valaki más, hogy megérsz a tejfölöt. Mi történik? Fino had a son, did you two ever met? I found dark corpse hidden away upstairs. What do you know about it? I'm looking for a killer. A dark dresses in red just like you. Who did you think I was? Aha. The landlord, Sir Frago Antuna. A most generous soul, I assure you. Frago had a son. Did you two ever meet? Azt nem hát a felsőt? Kérdezzük meg szerintem. Jó. Dolor. Weird fella. He'd come and go, quiet as a bug's breath. Never here when his mum needed him. Always here when she didn't. Dolor kell nekünk. Nem Dolor. Többet nem mondjunk neki? Ugye? Nem. Szerintem sem. Szerintem gyanús azt hittem, hogy az ő. Ja. Adja meg 3 azt, hogy ez nem volt az, ez nem Teresa's caress also has rooms. Szerintem ez az Upper City, nem? Staying in a brothel. Doesn't make any sense. Mindjárt kiderül. Absolute armies lay siege. They won't care about stupid lists. Darling, it's very leather-like. No, he merely offered patronage. The What? Gondian... Well, we're shopping for a suit. Yes, Dinner but they with were my Gortash's parents, idea, which remember? makes Maybe him the that? inventor. How about we settle on the Gondians and Gortash invented them? Szerintem itt volt. Nem. A hero is nothing without the right equipment. See Danthelon's dancing axe for all your adventuring Tried and needs. tested by the finest adventurers. Ez ilyen... Greetings, sir. Your noble bearing brings a little class to my humble establishment. How may I be of service? Nézzük, mit van. Hát azért megnézem a répiereket hátra, de... Ez az például, de
Harmonic Dweller, ugye? Rapier. Mellow Harmony. Mi? Milyen Harmony? Miről beszélsz? Ami nálam van. Hattól 16 plusz psychic damage, ja, az sokkal jobb. Hearts of the Berserker. Berserker. Ilyen izé. A barbárok. Igen. Ez mi? Hát azt mondja, hogy hogy unarmed attack-ek túl destructive damage-et is adnak. Amíg nincs teljesen az életed. De ez neked se lesz jó, mert te is kapsz necrotic damage-et. Izék is, ilyen lupák. Vannak? De ez nem túl jó. Jó van. Ez mi? Scimitar. Short father. Ezek kik? Olyan az utakat találtunk itt, hogy... Argin. You break it, you... Well, knowing Enthal, it was already broken. Mi? Miről beszél? Did you get to look at their gyrometics? Or their targeting modules? Ez titkos hely, de nem tudom. Lying. You told me the armor was a bargain. Ez így fel? It's hard to find. Every substance has been tried and tested The Velveteen Elixir. Elixíres volt, ezt mondták már nekünk. Now here's someone who appreciates the finer. Stop. Inhale through the nose. Tényleg? Exhale slowly through the mouth. Now you've just sampled some of Baldur's Gate's finest incense. Delicious, no? Everything alchemical from potions to poisons. Just do make sure you read the label before quaffing. Hmm? Fókusz. Olaj. Ilyenünk van, nagyon sok. Ami árkának körülszi. Szerintem ez akkor lenne, hogy... Target foreign currency with don't become banned for 2 turns. See invisibility. See of seek resistance. Gázforma. Ezt nem volt jó. Így, ez jó, azért most szinkosra ilyeneket kell venni. Sokan. Ez is jó. Ez nagyon nagy tény. Nem kaptuk egyik játékban ilyet, konkrétan? Mi? Ilyet kaptuk. Na, hát, nem. Super igaz. Vagy Great Feeling Potion kaptuk? Szerintem max Greater te kicsivel. Hogy nem 2D4, hanem 4D4. Nem sok, hanem
Szerintem volt, ami... Aha. Lehet, nem tudom. Healing potion, nem emlékszem, hogy ez olyan. Ezek csak én összetevők. Nézd meg, lejjebb, menj le. Aha, hát akkor annyi. Be sure to savor each purchase. Nem a boszorkány. Jó van. Szomszédban van egy ház. Hát nézzünk oda. Ez piros, várjál. Can't risk being in open view. Jó. De benne biztosak, hogy... Double turn should do it. Oké. Nincs is senki. Ez a potion-os csávónak a dolgai? És akkor innen lehetne lopni meg ilyenek. Hát ez... Ez nem járja. Szerintem ne lopkodjunk mi. Igen? Megyek. Dinner with my parents, remember? Another quake. What's going on? It's the Elder Ring. There's something happening to it. És ide belesik Van nekünk feszünk. Hát ez a Lower City-be visz. Hát ha ott van lent egy az a csaj. Ez mi? Várjál! Ez itt nem a... Ez itt nem a izé, nem? Ha nézem már a térképen, hogy azt mi... Jobbra mutat, de a izé meg balra volt. Fel kéne menni. Szerintem. Meg lefele is lesz. Nézzünk le először. Ide. Megvárlak. Aha. Itt annyit? Na várjál. Nem tudok semmit csinálni. Múltkor üzét se tudtam. Várjál. Viszlálni se tudok. Ugye megnézzük, hát hogyha így jobb lesz. Láttad te is, hogy kinyitottam? Persze. Most is ki. Aha. Ide be. Akkor várjál.
Nem tudom, hogy Nagyon. nem tudom, hogy hova. Valahol nagyon, szóval én is megnézem. Meg oda viszem a bilet is valahogy, meg kell flyolni. Ripe with magic. Várjál? Is that blood? No. Never mind. Ne, ne lak. Várjál. That's a friendly looking shadow. Szemetek nem lát minket senki. Megpróbálj! Come on, open up. Ez egy van. 10 fel kell tudni. Basz. Próbálom. Roll again. Új, 10 túlsz használ megint. Basz meg. Na, jó lett. You're not wearing armor to meet my mother and father. Ez az ő helyük. Nem lehet itt feljebb jönni? Egy ilyen raktár. Ja, Leather-like. tudunk ott menni. No. Well, we're shopping for a suit. Dinner with my parents, remember? This armor was such a bargain. Itt nem tudok ugrani? De nem. Melyik arrébb? She has the Vagy feljebb kéne jutni az épületbe. Szerintem itt volt lépcső felfelé, nem? Itt erre. If it'll make you feel better, then fine. Ha. I won't let anything Vannak a vámpírok. Look at you. I'm exhausted. You've been pulling all night. Igen, az, amit néztünk. Aha, tetőre ki kéne jutni. Várjál, de... Keresek valami más utat. Nem tudom. De csúszta tetőről. Koncentrációra, vagy még mit? And if a page confuses me for a member of staff, I'd probably break his nose. Good boy. Haven't we lingered long enough? We should return for the ceremony. We have time. The runaway is still missing after all. Nothing happens until he's found. Fasza. Én meg tegye alatta. Ha. Just think. Soon we'll feel the sun on our skin. After all this time. Várjál. És kint vagyok. First step is the hardest. make you feel better, then fine. 15 Fasza. home cities.
Én nem tudom feladni se. Ez mindig tetszett. Nem tudom. Nem, szerintem tudunk menni izén is. Csak simán. De jó, hogy láttak a hajókon. Aha. Hát ha nincs ott, akkor nem. Mondom én is, hogy... Speak to me. Hova tudsz bemenni? Candlekeep. Maybe even R. Oh, I'm sure he has plans, but I wouldn't dare guess at them. Feljebb kéne. Such a prude. Birthday boy's just nervous, but don't worry. Everyone at Sures's caress is a professional. Mm. Haven't we lingered long enough? We should return for the ceremony. We have time. The runaway is still missing after all. Nothing happens until he's found. Nem tudom. Majd kitaláljuk, vagy madárrá, vagy mi. Ez nem jó, az nem jó. Várjál, hagyjad. Mert itt vagyok én is, szerintem. Közben mentünk a kurva egy kört. Egy double door. Ide még be tudunk menni. Jó, viszont hogy visszamegyek. Várlak. Aha, jó. Ide? Aha. Jó, vissza, Akkor menj ide le. Össze vagytok kapcsolva, jó? Menj le a lépcsőn. The librarian does this thing with her whip where you're on all fours and... Túloldal. Right. Hear me out. Menjek a túloldal. Hát a túloldal, a utca túloldal konkrétan. Ott be. Nem. Igen. Jó. Tovább. Ott fel lépcsőn, ott. Igen. Oké, erre. Ott be. Igen. Itt. Aha, fel. Jó, itt ki. Lefelé. Arra, aha. Hogy? Itt vagyok. Már volt. Ez egy zének a hely, nem? Ugye nem menjünk be. Menjünk ki. Erre akartam, azt akartam megnézni. Aha. Simán ki lehet jutni. Nem tudom mi ez. Megpróbáljam? Aha. Nem pedig. Nem enged lockpickelni. De. Can't keep me out. Oké. És nincs itt senki. Semmi üzenet, mi van? Ezt így lehet talán izé gombával lenni, vagy mi? Oké, hát akkor ennyi. Mehetünk le szerintem a Lower City-be, nem?
pleasure isn't just physical, it's a state of mind. That doesn't make any sense. 10 loaves of bread? What does it feel like? Encara. In a word, sir. Exquisite. Almost painfully so. My body burned like the noonday sun. Parents, And the... If you are in need of some pleasurable assistance, might I direct you to Sharess's Caress? I only deal with referrals. Jó, akkor szerintem itt lemehetünk, nem? Én úgy vettem észre, hát most mit tudunk csinálni? Megnéztük itt a helyeket, nem? Hát, nem tudom. Figyelj, hát itt vannak, hogy kik vannak itt, de valószínűleg beszélni kéne, ezért tudja, hogy hol találnak meg őket. Hát szerintem itt elengednek. Eszek ezekkel. You want past? Talk to Ellen. Elinnel kell beszélni. Hova? Elin. Sorry, chum, can't let you through. Worms Rock's closed for the day. Nem. Ma van a koronázás, azt mondták. Investigator Valor needs to Lower City. A Serical on the loose. Igen. Ennyi. Ezt kéne megmondanom. Valeria? Well, I'm not messing about with a murder inquiry for damn sure. Straight ahead across the bridge. A blind ogre couldn't miss it. Brickwork and stonework. Halt! We do not know how you gained entry, but your trespass shall not be punished. Lord Gortash has been expecting you. The Watcher's presence fades, but another takes its place. Confident, dominant, commanding. My most esteemed guest, we meet at last. I am Lord Enver Gortash. You are the prison bearer, slayer of the dread General Ketherick Thorn. I welcome you to Baldur's Gate, my city. Will never be yours. A pleasure to meet you. Could we talk face to face? I'm glad to find. I'm going to kill you. Attack. Mi legyen? Hát ez a geci, nem? Gortás. Hát akkor mondjuk azt, hogy találkozhatunk. Vagy az... Nem fog vagy nem tudom, nem írja, hogy hazugság, vagy valami. Most tényleg ezt mondom. Konkrétan mondom. Akkor megkérdezem, hogy találkozhatunk face to face? Of course. My steel watchers are rather adept at keeping the peace, but not entirely suitable for polite conversations. Allow me to formally invite you to my inauguration. Make your way to the ceremonial hall. That's my invitation from Gortash. We shouldn't have any more trouble from the guards. Igen. Várjál. Comfort Lord Gortash. Enter the audience hall. Nem tudom. They're harmless. Except if you're a criminal, of course. It's more than that. The way they look at you. Judging you. Don't like it. You're not being paid to like it. If I were you, I'd focus on my own job and leave the Steel Watchers to theirs. Ez mi?
Ja, kéne hozni a... Hogy hívják ott? Várjál, és csak. Bloodboardás, és akkor itt van a... Alien Gortash is currently being obtained Archduke of Baldur's Gate is Karlaknak a chance, hogy beszéljen vele. Hát hozom ide? Jó? Are they going to arrest us? What if they throw us in jail? Calm down, dear. It won't happen, I swear. The people. Let's rehearse this one more time. Fist. Oh, I can't really Now believe they that, call for the Cynthia. steel And watch. tell me what you were doing in the house. That's why nothing's gonna happen. Hey, soldier. Like I got something. When I touched... Well... Not sure the world's ready for unleashed Karlak, but it's getting it anyway. Ugh. Misery always overstays its welcome, and joy leaves too soon. I'll cry later, but not now. Touch! Touch! The world's my funhouse. Me too, soldier. Gods, me too. Copper for your thoughts. He got his claws into me early. I was a wild kid, brawling my way through the city. One of my mates got wind of a bit of work guarding some indoorsy type with lots of enemies. Seemed like easy money, so I went in for it. He took one look at me and said I was perfect. I like that. Not like that, you know. Just... it felt like a good fit. I kept him safe and he paid me well. Well enough to move into a better neighborhood and put something away for the future. I respected him, trusted him. And he returned that trust, that respect. His life was in my hands, and I took that seriously. The whole thing with Zauriel happened so fast. I had no idea what had gone down until it was over. Zauriel laughed. Said she paid him well for my services. She'd wanted to test her new machine, and he said I'd be able to handle it. He was right. Sometimes I wish he were. What's on your mind? No room in your party. What should I do? Excellent. Let's go. I don't know. All we can do is be... I'm not being paid to like it. If I were you, I'd focus on my own job and leave the steel watchers to theirs. You've been seeing her for ages and we're still here. What are they waiting for? I don't know, dear. I don't know. I spoke to a witness who says All you we can do is be before the patient. fire started. Could have hired 24 more fists for the cost Are they going to arrest us? Better. What if they throw us in jail? I almost believed you this time. Calm down, dear. It won't happen, I swear. I don't care how many they make. Oh, I can't really glaze that pizza. It wasn't even hurt. Let's rehearse this one more time. Pretend I'm a fist and tell me what you were doing in the house. We'll tell them what happened, and we'll give them a notice to respect the fist. Now they call for the steel watch. You've been
saying that for ages, and we're still here. What are they waiting for? I don't know, dear. I don't know. I spoke to a witness who says you entered the house before the fire started. Needs them when you've got flaming Except if you're a fists. criminal, of course. It's more than that. The way they look at you. Judging you. I don't like it. Are they going to arrest us? Doesn't more fists. Better. What if they throw us in jail? I almost believed you this time. Calm down, Leave the dear. steel watches It to won't theirs. happen, I swear. Oh, I can't very glazed that Pete they are. He wasn't I even don't hurt. care how many they make. Machines won't ever That's why replace nothing's this. gonna happen to Let's us. rehearse this one We'll more tell time. them what happened. Pretend and we'll be I'm a home in no fist time. and tell me what you were doing in the house. You've been saying that for ages, and we're still here. What are they waiting Now for? they call for the steel watch. I don't know, dear. I don't know. All we can do is be patient. I spoke to a witness who says you entered the house Jump, before stomping the fire around. started. Who needs them when you've got flaming fists? Are they going to arrest us? What if they throw us in jail? Could have hired 2 Better. dozen more Calm down, fists dear. for your cost I of almost that. believed you this I time. swear. Oh, I can't very glazed that Pete they are. He wasn't even hurt. I don't care how many they That's make. why nothing's gonna happen to Let's us. rehearse this one We'll more tell them time. what happened. Pretend We'll be I'm a home in no fist time. and tell me what you were doing in the house. You've been saying that for ages, and we're still here. What are they waiting for? Used to respect the fist. Now they call for the I steel don't know, watch. dear. I don't know. All we can do is be patient. I spoke to a witness who says you entered the house before the fire started. Jump, stomping around. Telling you. Who needs them they're when you've got harmless. flaming fists? Except if you're a criminal, of course. Are they going to arrest us? What if they throw us in jail? The way they look at you. Judging you. Calm down, Better. dear. Don't It like won't it. happen. I almost Dozen believed more you this fists time. for the cost of If that. I were you, Oh, I can't I'd very glazed focus that on Pete my they own are. job He wasn't and even leave the hurt. steel watches to theirs. That's why nothing's gonna happen to us. We'll tell them what happened. I don't care Let's how rehearse many this they one make. more time. Machines Pretend won't ever I'm a replace fist and tell me what you You've were been doing saying in that for the ages, house. and we're still here. What are they waiting for? I don't know, dear. The people used to I respect don't know. the fist. Now All they we call can for do the steel is be watch. patient. I spoke to a witness who says you entered the house before the fire started. Uncle jump, stomping around. Are they going to arrest us? Got flaming What if fists. they throw us in jail? Calm down, dear. It won't Better. happen, I swear. I almost believed you this time. Hired Oh, I 2 can't dozen very more glazed that fists Pete they for are. the cost of that. He wasn't even hurt. That's why nothing's gonna happen to us. We'll tell them what happened, and we'll be Let's home in no rehearse this time. one more time. I don't Pretend care how I'm many a they fist make. and tell me what you were doing in You've the been saying that house. for ages, and we're still here. What are they waiting for? I don't know, dear. I don't know. The people All we can used to do is respect be the patient. fist. Now they call for the steel watch. I spoke to a witness who says you entered the house before the fire started. Are they going to arrest us? Uncle jump, What if they throw us in jail? They're harmless. Who needs them when you've got Except if you're a flaming criminal, of fists? course. Calm down, dear. It won't happen, I swear. More than Better. that. The way they look at you. I almost believed Oh, I you can't this very time. glazed that Pete they are. Don't like it. He wasn't even hurt. Not being Hired paid to 2 like it. dozen more If fists I were for the you, cost I'd of that focus on thing. my That's why own job nothing's gonna and happen leave the to steel us. watches We'll to tell them what theirs. happened, and we'll be home in no time. Let's rehearse this one more time. Pretend I'm a fist You've been saying that and for tell ages, me and we're what still you here. were doing in the What are they house. waiting for? Machines won't ever replace the fist. I don't know, dear. I don't know. All we can do is be patient. The people used to respect the fist. Now they call for the steel watch. I
spoke to a witness who says you entered the house before the fire started. Are they going to arrest us? What if they throw us in jail? Calm down, stomping around. It won't happen. I swear. You've got flaming fist. Better. Oh, I can't very glaze that Pete the I almost believed He you. wasn't even hurt. That's why nothing's gonna happen to us. We'll tell them what happened. For the cost of that thing. Let's rehearse You've been this seeing one. that for ages, and we're still here. Pretend What I'm are they a waiting fist for? and tell me what you were doing in the house. I don't care how many they make. I don't know. All we can do is be patient. The people used to respect the fist. I spoke to a Now they witness who call for says the you entered steel the house watch. before the fire Are they going to started. arrest us? What if they throw us in jail? Calm down, dear. It won't happen, I swear. Jump, stomping around. Oh, I can't very glaze that Pete the Better. He wasn't even hurt. I almost believed you this time. That's why nothing's gonna happen to us. We'll tell them what happened, and we'll be home in no time. I'm not being paid to like it. 2 dozen more fists for the cost of that thing. You've been seeing that for ages, and we're Let's still here. rehearse this one more What are they time. waiting for? Pretend I'm a fist and tell me what you were doing in the house. I don't know. I don't care how many they make. Is be patient. Shields won't ever replace the fist. The people I spoke to a witness Are they who going says to you arrest entered us? the house Now they before call the for What if they fire throw us in started. jail? Calm down, dear. It won't happen, I swear. Oh, I can't very glaze that Pete the He wasn't even hurt. Stomping around. Better. Who needs them when you've got flaming I almost fists? believed you this time. Nothing's gonna happen to us. We'll tell them what happened, and we'll be home in no time. You've been seeing that for ages, and we're still here. What are they waiting for? Let's rehearse this one more I don't time. know, dear. Pretend I'm a fist I don't know. and tell me what you were doing All in we the can house. do is be patient. I don't care how many they make. Machines won't ever replace the fist. Are they going to arrest us? What if they throw us in I jail? spoke to a witness who says you entered the house before Now the they fire call for started. the steel watch. It won't happen, I swear. Oh, I can't very glaze that Pete the He wasn't even hurt. That's why nothing's gonna happen to us. Stomping around. Tell them what happened. I almost believed you this time. You've been seeing that for ages, and we're still here. What are they waiting for? I don't know, dear. Dozen more fists. Let's rehearse this one more time. Pretend I'm a fist and tell me what you were doing in the house. I don't care how many they make. Machines won't ever replace the fist. Are they going to arrest us? What if they throw us in jail? I spoke to a witness who says you entered the house before the fire started. Respect the fist. Now they call for the Oh, steel I can't very watch. glaze that Pete the He wasn't even hurt. That's why nothing's gonna happen to us. We'll tell them what happened, Better. and we'll be home in no time. I almost Stomping believed you around. this time. Who needs them when you've got flaming You've been fists? seeing that for ages, and we're still here. What are they waiting for? I don't know, dear. I don't know. Let's rehearse this All one I more do time. dozen more Is fists pretend for the I'm a cost of that fist thing. and tell me what you would. I don't care how many they Jo. All's well that ends. Well, not as bad as it could have. Lord Gortash is expecting you. Please make your way to the audience chamber.
Az audience chamberbe kell menni, ugye? Igen, de akkor... Igen. Igen. Ezt nem fogjuk tudni, hát most van a koronázása. Azt hiszem. Ez az? Azok itt van, és mindenki itt van a kurva életben. If it isn't little Will's chums. I hope he hasn't been too much trouble. Heard about his father. The Dead Three's puppet. A travesty, really. He's upstairs in Worm's Rock, ordaining Gortash as Archduke. A splendid shindig, I hear. Perfect for crashing. Go on up. We'll talk after. And bring the pup along, if you can. I'd hate for him to miss the fun. Oakfather preserve you. Gods, it must be exhausting to be so cynical. Van valaki Not as kismerő. exhausting as all that boot kissing you've been doing. Sorry, these dukes are working me to the bone. Itt vagyok. You hear? Milady says Absolute's army's on the march. Those watchers will hold the line. You best believe. Lady Alia says the Absolute's army won't be causing trouble for Gortash. Cult army on the march, killer on the loose, and Mistress Dorenbold still drags me hither and thither. Köszönöm. De, finom. Look, I'm all for Gortash, but those clankers, they don't sit right with me. Because they do your job better than you and without complaining. Audience. It is unnerving. Imagine where we'd be without them. The city would be overrun. They're all that's keeping this cult at bay. He has a point. They make people feel safe, if nothing else. Ha! You hear this? Tell my friends how safe you feel with those metal giants stamping about. Hát, és ezért miért aggódnak ezek miért a nagy cuccok miatt? Hát szerintem a legutolsót, vagy a másodikat. Bízanak bennük, vagy nem bízanak, de ezért az irányítja, mint a boss. Igen, azért mondom. Hát akkor az. Jó. You've been reading too many picture books. Lord Gortash himself is the one pulling their strings. We're all better off for it. Jó az. Igen. Hapű. Mermész. Nincs játszok. Call of Duty. No, ma ci devi stare. Ed chi era questa lì? Per conoscere? Dove? Ugye? Aha. Please make your way to the...
Próbálok elmenni, de nem megyünk ide. De be lehet menni, sőt be is kéne, meg azt nézem, hogy Willit nem kéne hozni. Hát jó, de izé is kéne. Én nem jöttem. Lord Gortash is expecting you. Officialness, we broke down the door because it sounded like somebody was in trouble inside. The house was on fire. We were rescuing people. I spoke to a witness who says you entered the house. Oh, leave it out. I've got a trial coming up, and I need to rememberize my lines. Let's rehearse. Oakfather preserve you. Yeah. Lord Gortash is expecting. No time to talk. I have clients to brief, and they're as sharp as spoons. Inside. I ain't saying nothing to nobody until I've had my trial. The gate's protector. Please make your way to the Let's rehearse audience this chamber. one more time. You've been seeing that for Pretend ages. I'm a fist, and tell me what you were doing in the house. Oké. Lófasz, arra nincs semmi. Hát akkor arra kell menni szerintem. Néztünk az előbb. Nem, itt ki. Hát a audience hallba menjünk be akkor, meg nem, meg... És azon gondolkozom, hogy valakinek Willit is kéne hozni. Hát, vagy pedig ezért a Harlakot, hogy valaki. Jó. Akkor... Beszélj vele, küld haza. Vagy várj, nem kell. Oakfather preserve you. Lép ki onnan. Been there for ages and we're still here. What are they waiting for? Oké. Hozom Billit gyorsan. Tehát addig ragd össze magadat a jövővel. Vele. Still alive, so that's progress. Vele. Itt vagy. Men, women, a decade ago, Baldur's Gate, who would take in these souls Már neked is if not the elsírtam jewel magát. of Baldur? As long as step one, Gortash hasn't made to make this city a safe haven. We'll need to bathe Gortash and his allies in their own blood. I met her twice. The first time, I was a boy of 7 or 8, chestnut-haired. The second time, Stelmane was, even with the aid of a cane, each step a stroke victim. I asked... You sense uncertainty in Will's voice. Me? He questions his father's explanation. Gone before half time. Sorry, tragedy. Azért mondom, hogy ez így fura. Wow. Tényleg csámolni. Nagyon jó. Mondjad, Billy. Something's always gnawed at me. At the banquet, Stelmane didn't seem to look at us, but through us. But that second time, her gaze never left me. It was steel, sharp and unyielding. Ez már ezért volt, Could just be szerintem. my imagination. Szerintem már akkor volt valami shapeshifter. Nem az apja, hanem valaki más, aki meghalt. Most mondtuk neki, hogy meghalt valami Duke. Akiről mondták az előbb, hogy meghalt. Not a tragedy, a calculated cruel. My father was tadpoled. Stelmane is dead. The people are frightened, and to exert control, you must first sow chaos. A tyrant's strategy. These murders aren't random acts. Someone powerful is guiding the killer's hand, and the city is made weaker for it. Okay. Sorry, but there's no room for... Ready and willing.
Oké. Hát itt vagyunk mindannyian. Except if you're a criminal, of course. Nézzünk be az audience chamberbe akkor? Most elmentettem. Te itt vagy? Gyere, lejjebb. Oh, jó fele jössz. Ide be. Nézzünk be, most elmentettem. Most kíváncsi vagyok arra, hogy... Ja, nem ez. Igazad volt. Jó fele mentél te. Figyelj, szerintem, hogyha egyből ide jöttünk... Lesznek, várjál. Pillanat. Igen. Mi? Dispel, Evil and God. Ez mi? Ja, ezt az Incentes... igen. Flame Strike, azt a kurva. Hol legyen ez? Ilyen, mint mindig. Ez olyan lesz, mint ez a Radiant tudsz, ugyanúgy fentről fog jönni szerintem. Shouldn't have wished to live in more interesting times. Na most mentünk el egyet, mert nem tudom, hogy ha most csak nem lesz ez felműkös sztori megy tovább, szerintem két napig így most meg tudnánk ölni a oldalt. Aha, menj csak. Ment hát. Hello? Fireball. Kinspeople, Baldurians, and dearest Duke Ravengard. Ott van az apja, nem? For joining me on this exceptional day. It's him. Gortash. This is it. I can practically taste his blood from here. The tiefling is letting her passions get the better of her. The situation is delicate. Do not be swept up in her emotions. Persze nem kellett volna idehozni? Persuasion. Careful, Karlak. The street. Várják. Olvasgass nyugodtan. Nem mondom, mert... Szerintem a legfelső, nem? Vagy melyik? Tárlás volt az egy nem. Hát hozzá csak hozzá van, ugye? Hozzá, már nem tudom. Nem jó. Hol again? Várjál. Ja. And stay light on your feet, soldier. They can't kill what they can't catch. Nem áll. Stand down, villain. The Steel Watch commands it. Nem kellett volna hozni, csaj. Don't fucking touch me! Gortash! Face me, you fucking asshole! Ah, apologies for the disruption, my friends. We appear to have guests. Please do come forward. I believe we have business. If you'll excuse me a moment, ladies and gentlemen. Nem kellett volna hozni, csaj. To a holding cell where she can cool down. I wouldn't dare harm such an old friend.
but I can't have her disturbing our fate. As for you, I understand congratulations are in order. Thorm's defeat hasn't gone unnoticed. You're known for who you are and for that netherstone that you carry. You know, it takes all three to control the brain. Without Thorms, it's become vexingly willful. The quakes are a clear warning. If nobody steps in soon, it'll free itself from the authority of the crown. I expect it'll start with turning the Sword Coasts infected. You among them. That prism of yours won't last indefinitely. Next, the grand design. The Mind Flayer Empire reborn. If we're lucky, we'll become slaves. If we're unlucky, well, not the most thrilling of prospects, but it's a fate that can be avoided if you and I come to an understanding. Together, we can still restore authority over the brain. Most già elitték, hogy kevesebben csinálni. Of course. Gortash always did have an eye for opportunity. Ja, megkérdezhetjük tőle. There's an old wisdom. A brittle alliance can never be mended. It can only break. With Ketheric gone, Orin proved treacherous. Baal's chosen wants the Netherstones for herself. She only cares for blood. And your blood and mine are of particular interest to her. Kiről beszél most? Csajba. Melyikről? Hát a társáról. Igen? Kinél van ez? Igen. Itt van és csak azt mondja, hogy she only cares for blood and your blood and mine of particular interest, but I'm not afraid of her. Jó, akkor, hogyha ő a csaj. Az is lehet, de kétlem. És hol vagy? Most azt nézi, hogy elárulná. Mármint, hogy érted? Az is igaz. I'm not afraid of her. I thought you thinking that if she wants my blood, she'll fight first. Perhaps she and I can be allies. És akkor Gorgas nem ez a csajra. I'm not afraid of her. Mondhatod. You've met her assassins. Efficient killers, by all accounts. I know you survived previous encounters, but she won't relent. Orin changes shape faster than you and I change clothes. You know, she's tricked you before. She's targeted me as well. I'm well protected, but she's extremely good at what she does. If Orin obtains all three Netherstones, she'll plunge the coast into chaos and paint the city in blood. I can't let that happen. I want to lead this city to glory, not scorch its earth. Tudjuk, hogy hazudik egyébként. Hát, mert ő is abszolútista. Mind a ketten, hát ők az egyik halálköpeny, vagy mi a fasz. Igen, azt mondja, hogy ő lehet, nem akarja elpusztítani Indiát. Nem akarja többre menni a város. It's going to take a lot to make me trust you. You want me to believe you mean no harm to the city? What do you propose? Make it settled. I'd like to propose a pact, a divine oath sworn upon spirit and flesh. I do no harm to you, nor you to me. Furthermore, you'll have nothing to fear from my steel watch while our pact stands. Thorm's stone is yours to keep. When you slay Orin and take her stone, you bring it here, so the three are united once again. Together we rule Faerun as kings. No, more than kings. Gods. We rule as the absolute. What do you say? Shall we be allies? I can detect no deceit. This alliance could serve us well. And if it does not, well,
we need not honor it. Álljuk el össze, és ugyanakkor addig nem lesz baj, Igen. amíg összeállunk vele. Igen. Amíg nem lesz baj. Aztán nem lesz baj, amíg összeállunk vele, aztán, hogyha meg átbasz, akkor megéljük a fazot. Hát itt szerintem most az a lényeg, hogy kit választunk. You seek to rule the city, I seek better its people. We shall not be allies. Embergárlás. Lehet arra dobni, hogy lehet benne bízni. Example was body language and expression. Can you trust him? Erre? Most mondom, hogy lehet. Olyat is. Tudsz még lejjebb menni? Van még lejjebb? De te az progress mind. Az elbasszuk, az nem jó. Jó. Egy jó inside check. Aha. Egyes van meg. You look carefully, but discover nothing. Te le akarod próbálni? Nem hiszem, hogy meg lehet most. Hát a maga azt mondja, hogy nem. I seek to rule the city. I seek to better people. I shall not be alive. Even God. Seek to rule the city. Seek to better people. We shall not be alive. I thinking about it, her promises. Ez olyan, hogy nem átgondolni. Aha. Jó. Hát mondhatod neki régebb, hogy nem. Aha. Itt meg azt mondom, hogy átgondolom. Jó. Igen, egymást is elmondták amúgy. Most csak is szerintem azért jön utánunk meg. Ja. Vagy neki ez a cél, hogy mindenkit megöl? Nem, szerintem tudja, hogy vele is össze tudunk állni, hogy legyőzzük őt, hogy elvigyük neki a köveket. Ezt mondom, no promises. Igen. Okay. Perhaps a demonstration of why you need my help will motivate you to make the right decision. Ajaj. Your camp is compromised. One among you is an imposter, a faceless. Who, I can't say. I'd suggest a thorough investigation. You'll find I speak the truth. The faceless in your camp is like a knife at your throat. Remove it quickly, or any alliance between us would be exceedingly short-lived. Hát de Shadowheartot már megöltük. Szerintem izé lesz az a kisgyerek. Vagy a barátó. I'm supposed to find Orin. If she can change from so easily. Az is igaz, azt megkérdezhetjük tőle. Even horror has a home. Find her nest and slay her there. For all its charms, Baldur's Gate has long had a cancer at its heart. A hidden temple devoted to Baal. That's where Orin became what she is, where she worshipped and schemed. And now, it's where she hides from my watchers, when she's not spilling blood in the streets. You're resourceful. I trust you'll sniff it out. If the trail goes cold, follow the bodies. Before you do, come and witness, as I make history as the first Archduke of Baldur's Gate. Most kalamázok meg? Igen.
Akadályozhatjuk, hogy ő a király. Jó, hogy ő lesz a király? Hát nem, abszolút nem jó, hogy ő lesz a király, de nem tudom mit tenni ellene szerintem. Már úgy érzem, hogy tényleg nagyon sokan vannak itt, de hogyha már most megöljük, az is gáz. Hát később talán tudunk valamit hozni, nem? Kurva, meg nem tudnánk legyőzni. Persze, hogy nem Itt vannak tudnánk izé, meg az emberei. Jó, de még hogyha valahogy le is győzzük, akkor is az egész városba következik. Aha. Figyelj. Személy szerint ilyen harcolnékában nincs esélyünk. Szerintem sincs esélyünk, szerintem máshogy kell ezt megoldani. Szerintem... Itt a kérdés az, hogy megnézzük minden. Az a baj, hogy több vég van, ahogy látom. Lehet olyat is, hogy tehát, hogy kezdik kitisztulni. Tehát, hogy lehet olyat, hogy ő lesz a király, és mi meg mellette vagyunk, uralkodunk. Lehet olyat, hogy a Rafaelnek adjuk, és akkor ő csinál valamit. Lehet olyat, hogy a gintakiakat kiengedjük, és ők segítenek nekünk, viszont most azt mondta ő, hogy ha kiengedjük a gintakiakat, az is lehet, hogy rabszolgaságban raknak minket. Nem. Simán lehet. Szóval az sem lehet annyira jó. Aztán ott van még, elgondolom, a csajnak is lesz egy ötlete, hogy mi lesz Baldur's Gate-tel. Hogy hívjáknak. Nem figyelni. Akkor fine, let's get over with it. Nézzük meg. Hogyne, miért ne? You will follow me, and you will show due respect. Distinguished dukes, patriarchs, dearest Raven Guard, I will heed your call. A new chapter begins. Ő a pater. Igen. Enver Gortash, Ez apja. swearest thou by Baldur's blade Nem. to defend the citizens of Baldur's Gate from enemies within and without? I swear. Swearest thou true faith and fealty to the same, by word, deed, and decree, so that none may suffer? Szerintem William pénzéknek a vezetőben. I swear. Vagy lehet, nem tudom. Gathered guests, grant ye consent? Prepare the object. Prepare the object. Milyen objektet? Nem tudom. Nothing? Ahogy gondolod, az is jó. Enver Gortash, the council appoints you Archduke of Baldur's Gate. Yeah. My friends, the steel watch stands ready. Let its blade fall on any who would diminish our city. And you, honored guest, will find me in my office above when you return. Do not come empty-handed. Jó veszik. Jó, viszont az a probléma. Ő a vezető, de utána hogy jöjjük fel? Ő a vezetője izének. A nagy hercege a izének, nem? Igen. Egy Baldur herceg. Unthinkable. To see my own father named Gortash, the sole ruler of Baldur's Gate. Please, we need to speak with him. Maybe he can see reason. Hát nem tudom, mit tudtunk volna csinálni. Fogunk beszélni a paterral? Várjál. Én megyek, mert itt van velem Willy. Jó.
Csak beengednek ide. De én is szeretném. Truest of souls, bathed in her light. There is a fleeting connection. Your parasite communes with his, then falls quiet. Father, my dearest boy, the hells have touched you, but you've come to me just as Gortash said you would. A true soul, no less. Father and son, unstoppable generals. You and your allies will usher in a new dawn. Ez nem jó. I'm here to help you, Florik sent me. Indeed, absolutely will bring glory upon this fair city. New dawn. This is what Trinity Absolute brings Baldur's Gate. By the gods, we have made city great hero. Mi legyen? Hát nem tudom. Úgy néz ki, hogy átmosták az agyát, nem? Valószínű. Megkérdezzük az utolsót? What is a hero, if not an actor for the greater good? Faerun suffers in darkness. Tyr has abandoned us. Helm's Eye has strayed. But Baldur's Gate will soon burn bright, a beacon to light the heavens. Gortash and I will ignite the final spark, and that, true soul, is the greatest of goods. No, this isn't him. This is the tadpole talking. For a brief moment, uncertainty clouds his mind, then dissipates. The astral prism vibrates in concord. What nonsense is this? The prism quivers once more. Ravengard falters. As I said, Baldur's Gate will ascend. Tyrill's first and Aha, only tehát hogy kihúztuk volna az objektet a ceremónia alatt. Az meg! Ne! Ne! Nem tudtam, mi ez az object. És kizére gondoltam. Ha tudtam volna, akkor megtettem volna. Ó, nem áll. Canon your tadpole. Explore Ravengard's uncertainty. Kéne használni most a léterőt szerinted? Nem tudtam, mi az object. Baszki. Miről beszél? Kőről Én se tudtam. Igen, nem mondta. Az a baj, most visszatölteni, de ez nem tudtam, mi ez, mert akkor azt csináltam volna. Akartam volna valamit csinálni, de már szerintem akkor ezt kérjétek quickly. Ja. De azt csináltam volna akkor, mert hát ha úgy, hogy mondjam, hát ha úgy a forma, az... Most próbálok erre menni a vízdomosra. Ezért, nem? Igen. Nem hanem hát, hogy nem támadja. Tehát nem tudtam volna megölni. Canon tadpole, explore Ravengard's uncertainty. Mit szólsz? Jó. Megpróbáltam, nem ből Lilith-es szerinted? Nem tudom. Most már ezen a ponton nem tudom. Jó. Hogy kettes ez. Ja. First comes a vision of terror, the city of Baldur's Gate taken by Lithids. But beyond the terror, there is hope. You see a beaming Ravengard presiding over the sunlit city, applauded by the people. A people at peace. The true Ravengard lurks somewhere in this infected mind, seeking freedom, seeking victory. Have we finished then? I'm here to help you, folks, and me, az jó? Help me? Ah, the Black Widow caught you in her web. Florik chose shadow over light. Her betrayal burned deeper than the fires of Avernus. She's been punished for her lies. Don't let her get to you. Punished? Gods, what has he done?
Mit tettél I fel? stilled her tongue. That's the end of the matter. Leave the Duke mind unexplored, szerintem ez lesz, vagy nem tudom. Nem tudom. Használjam, nem biztos, hogy kéne használni. Mindegy. The sun rises, true soul. Are you ready? Hát most nem most elégedett, hanem most először. Itt van Willy. Nem jó. Incredible. To hear my father's voice speak those words, like a stranger wrapped in his flesh. But there's still a glimmer of him in there, calling for release. I feel it. I know it. I won't let the absolute keep him. This is my pledge. És nem a kőről beszélt, meg nézés, azt hittem, hogy most a kő, vagy nem tudom milyen object. Még gondolkoztam is, hogy milyen object. Tehát, és hát én nem így csináltam volna, hogy nem lesz vége külsősen. Eltontom bizóra. Jó, nem mehetünk. Nem tudom, hogy hol van a cellák, meg ilyenek. Nem tudom. Elzárták. Szóval én ezzel nem volt vége. Hát de nem tudtuk volna ezt a koronázást megállítani, szerintem sehogy se. Hát nem tudom, azért bepróbáltam az objectet, mert akkor lehet, hogy történik valami. Aha. Nem tudom. Ja. Vagy tudtuk volna szakítani, szerintem. Az se jó, hogy sajtottuk. Did I tell you? A momentous occasion. I'm sure you agree. I've had enough, Mizora. What do you want? Your attention, little pup. Nothing more. And you'll be glad to give it. You see, Gortash has had your father relocated. I'm just an impartial observer. This is Gortash's game. A murderous one, the way I hear it. Shit. Your dad's good as dead, pup. And to think, there's no way to save him. Or is there? You know something. I know enough. I'll be in your camp if you want to work something out. Megint lehet vele beszélni. Of course she'd stick her infernal nose where it doesn't belong. Of course she's dreamt up some risible scheme. By all the hounds of the hells, what is she planning? She's up for nothing good, that's for certain. I have no idea, but I'm going to find out. Which means it's worth hearing her out. And Certainly not. But she's as inevitable as Toril's path around the sun. We'll have answers soon enough. Mizora's gone to camp. We should speak with her. Until then, may my father keep safe, whatever coop he's been flown to. Oké. Igen, szerintem is. Szerintem ott lesz a lejárat, amit itt néztünk, nézd. Erre. Nem tudom, hogy lehet kéne hozni valakit a Camből. Nézd, szerintem itt erre ez lefele menet. Lent vannak a cellák, nem? Passage room.
Oké. Várj meg a prison. Várjál, taszik valaki. Még megvan a pass without roaming? Te is Google le. Azt nyom meg a lefelé. Not up for trading today, I'm afraid. Eladtam a kulcsot tőle. Várjál, mentek egyet. Na, ott vannak már, láttam pirosat, gyere vissza. Még. Megvidik. Tudom. Jó. Nincs idő. Itt van a potionom. All right, time to skulk about. Mindig nem vagyok láthatatlan. Legalább így nem tudják, hogy mi vagyunk azok, nem? Szerintem te a játék. Azt meg. Jó, mindjárt is jó lesz. Elaludtam, de jó lesz ez. Azaz, oké. Okay. Invisible. Just had a few. Nem. Én tudtam. Amikor lesz vége. With a flick of the wrist. Előbb is, de nem koronázzák, mert a lapjokkal felépesztjük. Nem biztos, hogy az jó van. Finally! Let's get out of here! Lead the way. We need to talk about FNL. Still much made short work of you. Those bastards are tough. I won't let that happen again. But I will stick something sharp in Gortash's heart the second it's safe to do. You'll help me, right? Good. I'm going to hold you to it. Okay.
Good. I'm not in the mood to murder anyone but that fucker Gortash. Softer than a whisper. Okay. És most? Hogy kéne kijutni? Ja. Direkt átváltoztam, hogy ne kelljen. Másra is. Jó. Breathe quiet. Move with care. Nem baj, most velem van. Most jók vagyunk egyelőre. Oké. Oké, várjál. Szévelünk. Jobb. Fasza. Várjál. Nem lesz baj, hogy láthatatlan, most ilyen pillanat, most már nem. Arra nem beszéltünk, hogy elviheti Gortash. Szóval még egyszer rádolok, hogy láthatatlan. Nem? Oké, mehetünk ki arra. Várj, nem beszéltünk. Let's rehearse this one more time. Pretend I'm a fist and tell Menjünk me a what you were távolodó. doing in the hand. Te is. Hogy fasza. Ja, akkor visszaváltozok. I bought my own paring knife. Now I just need some ingredients and I'm gonna make something really good, I promise. Lehet mindenki egy gyerekre gondol. Ezt lehet, hogy macska az. Meg én hol vagyok? Nem áll. Please, don't look at me. Nem lehet őket elküldeni? Fognám. De, ne. Macska. Ne. Jó. Hát oké. Ja, te beszélsz vele, ezért. Igen, beszélsz vele. Ja, akkor... Hát, hogyha gyanakodnom kéne, hogyha nézés közül van valaki, akkor szerintem a... Hey, soldier. Nem lehet neki mondani semmit. Ezt Tehát, elmondjuk neki. Ne, ezt mondtuk. Viszont cseréld le szerintem. Sounds boring. Ja, jó így. Harry. Nevermind-ra menjen, aztán inkább menj az máshoz, aztán úgy kérdel. Nem tudom, valakit kéne hozni. Jó, azt elszünk. Ja. Mi a fasz? Ja, így néz ki idejére. A devil will... Whatever it is she comes to offer, whatever choice Will makes, someone will suffer. Count on it. Jó, csak még nem mondom neki. Oké.
Whatever business Will has with Mazora, it will cost him dearly. Or worse still, it will cost us. I hope we can afford it. Hope you're keeping well, friend. Nem hiszem. You smell very delicious, Igen. but I will not bite you. Hát a üzéken. Hogy hívják? More. Nice here. The cave. Fate spins along as it should. Dost thou require a new ally? Or mayhaps a resurrection instead? Come to bask in the glow of the Moon Maiden's sword? The most... You must face them. Szerintem este fog kiderülni. Nem tudom, hogy igaz-e. Biztos vagyok benne, hogy igaz. Azt mondom, hogy igaz. Aha, szerintem a kis csaj lehet.
Vagy pedig a macska, a kettő közül valamelyik. Hát lehet tudni. Tehát azt mondod, hogy nem lehet egyik sem. Nem lehet lecserélve egyik. Tényleg. Tuti nem. Szerintem nem. Na, megyünk közébe? Leave camp. Jó, ügyesen kiszabadítottuk. Oké. Menjünk itt ki. Azt mondjam úgy, hogy arra is rá kéne jönni. Várjál, itt volt fent valaki. Érdekesen néz ki, lehet, hogy semmi, de... Hogy jutunk oda fel? Várjál, vele beszélek. Ez ki? This is the armory, not a bloody open house. Fists only. Now clear off. I like to trade with you. Trade? Do I look like a shopkeeper? This equipment isn't for sale. It belongs to the Flaming Fist. Jó van ma. Lord Gosh himself told me to speak with you about my invention. Detect out. Azaz. Na nézzük, mi baja. Can't believe they put that mindless metal Mragresham in my armory. Steel watches. Stupid thing'll probably decapitate me for cleaning the bloody mace rack. Steel watches make me uneasy. A good weapon of my palm without my arrest. Aha. Finally, someone who sees sense. Strong folk wielding strong blades. That's what keeps folk safe. Not those glorified golems. I don't have anything fancy, but you're welcome to take a look. Na. Hát igen, mennyi pénz van. Van neki bizony. Trient. Egy jó rapier kell, de látom nincsen. Nem baj. Stay sharp, stranger. In these times, all we can trust are the blades in our hands. Szóval van egy olyan feladat is, hogy találjuk ki azt, hogy mitől, hogy hogyan lehetne deaktiválni a Steel Watchers-eket. Mert addig nem tudunk Város közelébe jutni. Az nagyon jó lenne. Igen. Kérdeztetni. Meg közben meg kell keresni a gyilkost, meg ilyeneket, viszont szerintem nem sok mindent tud kezdeni vele izé. Ez mi? Ez mi? Hey. What are you doing in here? You notice the gnome slip a lockpick into his pocket. Aha. A kurva nyeldet. You're not a fist. Go on, get out, or I'll wake the others. Great idea. They can deal with you. Guards, wake up. Hand over the lockpick, you thieving little worm. Sure, if you want me to tell them you were trying to steal their belongings. Ja, legyen ez. És ilyen izé... Vörös ruhás. Milyen neve? Ennyi? Várjál, mindjárt kiírja. Riketri. Én nem, az a csér. Fistre írás. I'm no thief. I was going to pay it back. Eventually. I needed the gold. Oké. Itt
akkor van. I'm getting out of here. Taking a ferry down the coast to get me home. Those bloody crooks at the docks are charging triple, though. Danger money. It's a joke. Oké. Szóval egy desertől vagy, ugye? Olyan nézd, piros ruhás, Én értem. ugyanakkor, hogyha segítünk neki, jaj, segítünk neki ezt a nő, az őt gyilkos. Nem hiszem. A gyilkos szerintem az az lesz. Szerintem egy ilyen shapeshifter, olyan, mint szóval bárki lehet. They got the point. These are dangerous times to be traveling. What get them so spooked? Amúgy megkérdezik. You haven't heard? An army is coming. They're saying it's unstoppable. Okay. My wife said we have to stand and fight, and I can't. I won't. I'm not made for this. Okay. You seem capable from where I'm standing. Get a grip. You're a soldier upright one. Ahead enough. Guards spotted the thief. We'll get you home. In the invitation, hand over everything you stole, and let you live long enough. Mi legyen szerinted? Adjunk neki pénzt, hogy lelépjen, vagy pedig... Akkor itt hagy mindenkit a felségét, hogy nem tudom, akar harcolni. Hát nem akar harcolni. Tisztúzra kell tartani. Hát most, ha lelép, ha nem... Hát ja, nem tudom. És ezen gondolkodom. Adjunk neki pénzt. Really? You'll just give it to me? Look. Hidden up on the roof, you'll find all the stuff I stole. You can have it. Thank you. I'll never forget this. Never. Jól van. Most csak ennyi. Igen. Valószínű bejelöli. Pretend I'm a fist and tell me what you were doing. Ja, el kell menni. De nincs veszélybe? Ez a rém lehetetlen. De azért megbeszélek egy kicsit. No distractions, please. Hát nem. Oké. De jó helyen vagyunk. Ez a lovás city. Nézzük. Én még ide elmennék. A legelejére, mert itt még nem voltunk ezzel a résszel. Ez csak kisebb terület. Rivington. Rivington. Oké. Mindjárt eljövünk. Erre. Ha, erre. Ugor. You'll be in a big, cozy bed soon enough. You have anything you want for supper. All the treats your tummy can handle. I'm never allowed sweet things right before bed. Turn back, citizen. No passage in this direction. Miért nem? It's bloodier than a butcher's backyard out there. Piles of dead absolutists, and a few of our own as well. The cultists assaulted the gate, armed to the teeth trying to break in. They nearly had it too, before the Steel Watch intervened. Ja, ez volt a... A little more than that. You'll see for yourself soon enough if you head to the city. Ja, ezt előbb kellett volna. Azért mentettem hátra, nem akar vizet. Jó, ott nem lehet kimenni. Ezzel beszélek, ha tudok. No passage this way, I'm afraid. Turn back. It's for your own good.
Ja, akkor ez csak ennyi. Ünnepség. Jó, mehetünk a... Szerintem a... Hogy hívják? A Rimrockba mehetünk. Aha, igen, körbe megy. Szóval én csak ezt akartam megnézni, mi volt ez a kis terület. Rimrock. Jó, akkor menjünk le a lenti részre. Lemehetünk, vagy vége a játéknak, vagy mi legyen? Pihenjünk, vagy... Kijöttem. Szóval most már tudjuk azt, hogy ki az. Valószínű, hogy nem tudom, hogy Odin, vagy Oden, vagy hogy hívják a csajt? Orin az, aki így átváltozik. A más emberek is gyilkolászik, szerintem. Itt van egy ház. De nem tudunk bemenni. Erre pedig... Szintén nem. Jó, akkor ezt use-olni kéne. Ó, de nájdoltál. Mi? Nem. Gyere vissza. Nem hiszem, hogy ez a te hibád egyébként, nem ez glitch. Gyere csak. Oké, és most próbáljuk meg így. Te nyomsz valamit? Nem? Én sem nyomok semmit. Use-old. Use-old X. X-el. De nem az itt. Aha, oda menj és most use X. Várjál. Fail the answer this time. Érdekes, hogy miket hazudgál itt. Hát maximum, hogyha beakad, akkor hagyjuk ezt, nézzünk valamit. Te mit szeretnél? Játszhatunk, de hogyha így ennyire bagos, akkor majd folytatjuk. Ja, szerintem visszatöltünk, jó lesz. Te use-old. Igen. Na, ezt nem akartam. Nagyon glitches néha, hogyha annyit játszol, majd mióta játszunk? Egy óta? Kettő. Egy-kettő. Lehet. Most a 6. De lehet, hogy itt abba hagyjuk szerintem. Ja. Na, mint hogy most itt átjöttünk. Jó, hogyha nem szeretnél játszani, én azt mondom, hogy szívesen játszani. Lehet, hogy majd később visszatérünk rá, de... Jó, végülis lehetne. Most egyelőre. Kicsit fiáltunk, aztán visszatérhetünk rá. Ja, én is erre gondoltam, mert mindjárt kiderül. Na, olyan kis nincs olyan. Ünnepség. Még igazad volt, hogyha elővettük volna azt az orvot, szerintem akkor nagy javaslat volna. Így most tudunk szabadon menni izébe. Igen. Én nem örülök az izének se, hogy hogy koronázták, de ez volt az ő terve mindenképpen. Tehát ezt akart, hogy jön az abszolút, ő hozza ezeket a stílvacsokat, és bevédi ezeket, és most már meg is izé. Izé találja, megöltek. Livestock is now property of the Ducal Council for the duration of the ongoing... Lucky McFarlane. Halsin, tell me... Eyes front and keep your nose clean, newcomer. A noose and a short drop is how we deal with troublemakers. Okay.
How about you wait until I commit a crime before you threaten me? Careful, a big guy like you makes for an easy target. I stay out of trouble. Stay out of trouble. Good. Now move along before I charge you with loitering. Come on, üzenet. Üzenet! Floric, former advisor to Duke Reconcile Ravengard, Flor. has been Akarják found guilty akasztani. of treacherous and seditious activity against the people of Baldur's Gate. Ez az She a will be elf, executed 5 aki a days tűznél hence. segített nekünk. Az a nagyon fekete elf. De mondtuk is ézének. You've been caught mid-robbery. De ez most Your rablás? next move had best be a careful one. Jó, rob the item. What was taken is now yours. Your refusal has done you few favors. The guards are being summoned. Mi? Jó. You're being arrested.